Hare Krishna, everyone. Hare Krishna. So welcome to this third and final session of the second canto. Üdvözöllek benneteket a harmadik ének, vagy a második ének harmadik előadása. Time flies, they say, when you're having fun. Repül az idő, azt mondják, amikor az ember jól érzi magát. Yeah, and I'm wondering when we'll do the third canto. És már azon gondolkozom, hogy mikor fogjuk folytatni a harmadik énekkel. But anyway, let's not get ahead of ourselves. De ne szaladjunk a dolgok elé. Most let's start with prayers. Om Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Yat Kripatamaham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So, as always, before we begin our study of the Bhagavatam, ahogy mindig is szoktuk csinálni, mielőtt elkezdenénk a Bhagavatam tanulmányozását, we start with these prayers of Sanatana Goswami. Akkor Sanatana Goswaminak az imáival fogjuk kezdeni. Some of you, I'm sure we're getting more and more familiar with the prayers now. Biztos vagyok benne, hogy mindannyian egyre jobban ismerjük ezeket az imákat. And the more you read them and study them, the more they become one with us. És minél jobban tanulmányozzuk őket, minél többször olvassuk, annál jobban egyé válunk velük. Guru Mukha Padma Vakya Chittete Koriya Aikya. Our goal in life is to make our chitta, our consciousness, aikya, one with the words of the Guru. A célunk az életben az, hogy a tudatunkat, a csittát aikyává, vagy egyé tegyük a Gurunak a vágyával. Sanatana Goswami is our Guru. Sanatana Goswami a mi gurunk. He's a Shiksha Guru. Ő egy Shiksha Guru. And his words, we have to make our consciousness one with his words. És az ő szavaival a tudatunkat egyé kell tennünk. We have to approach Bhagavatam with this same mood. És ugyanebben a hangulatban kell megközelítenünk a Bhagavatamot. So prayers have a mood. Az imáknak van egy hangulata. And one of the common moods is a real mood of humility. És egy általános, közös hangulata az imáknak az az alázat. Taking shelter. Amikor menedéket veszünk. A dedication and a helplessness. Egyfajta elköteleződés és reményvesztett állapot. So in that mood we chant these wonderful prayers. És ebben a hangulatban akkor énekeljük ezeket a csodálatos imákat. In call and response. Ilyen kérdés-felelet módon. Sarva Shastrabdi Piyusha Sarva Shastrabdi Piyusha Sarva Vaidaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Ditaditya Kalidvanto Ditaditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Prema Varshyaksharayate Prema Varshyaksharayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madeka Bandhu Matsangin Madguru Manmahadhana Madguru Manmahadana Madnishtarka Madbhagya Manishtaraka Madbhagya Maddananda Namostute Madananda Namostute Asadu Sadu Tattayin Asadu Sadhu Tadayin Atini Chochatakara Atini Chochatakara Hanamuncha Kadachinmam Hanamuncha Kadachinmam Premna Hrit Kantayospura Premna Hit Kantayospura. Someone to read the first translation? Ki szeretné elolvasni az első vers fordítását?
Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó, a védek legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés épkövével rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. There are many Vedic literatures, huge. Rengetegféle védikus irodalom van, nagyon nagy a tárház. I met a man yesterday, he was from Slovakia. Találkoztam egy férfivel tegnap, aki Szlovákiából való This volt. is on Váci Street, we're distributing books. A Váci utcában osztottunk könyvet. And I gave him a chant and be happy. Adtam neki egy Énekeld a Hare Krishnát című könyvet. And he said, is this from India? Kérdezte, hogy ez Indiából való? I said, yeah. Mondtam, igen. You know, you never know whether it's a good thing or a bad thing. Először az ember sem tudja, hogy ez most egy jó pontnak számít, vagy rossz pontnak. And he said, wow, yeah, I love the Vedic literatures. És akkor mondja, fú, én igazából nagyon szeretem a védikus He said, írást. I've been reading the Mahabharata, the Ramayana and all of these other books. Mondta, hogy hát olvastam a Mahabharatát, a Rámájánt és mindezeket a más könyveket. And he was very enthusiastic, very És nagyon interested. lelkes volt. And then I showed him the Bhagavad Gita. És utána megmutattam neki a Bhagavad Gitát. And I said, this book is the essence of all of the Vedic literatures. Mondtam neki, hogy ez a könyv, ez minden védikus írásnak az He said, eszenciája. you can read the Vedic literatures for the rest of your life for 15 hours a day and you'll get nowhere. Mondtam neki, hogy olvashatod a védikus irodalmakat az életed végéig napi 15 órába, és sehova se fogsz vele eljutni. Number one, because they're so broad and vast. Először is, mert hogy annyira terjedelmes. And number two, because they're so confusing. És másodszorban pedig annyira összezavaró. And therefore the Bhagavad Gita is the churned nectar, the essence of all of those Vedic literatures. Ezért a Bhagavad Gita a kiköpült nektárja, a lényege minden védikus szentírás. And the Śrīmad-Bhāgavatam is the churned nectar of that churned nectar. És a Śrīmad-Bhāgavatam pedig ennek a kiköpült nektárnak a kiköpült nektárja. Yeah. So we're so fortunate to have this. Annyira szerencsések vagyunk, hogy rendelkezhetünk As ezzel. we said in the first canto, this is Vyasadev's mature realization. Ahogy az első ének kapcsán beszéltünk róla, a Śrīmad-Bhāgavatam nem más, mint Srila Vyasadévának az érett tudása. Vyasadeva wrote the Vedic literatures and realized how confusing they were, and then after further instruction, he wrote the Śrīmad-Bhāgavatam. Vyasadeva, aki megírta a védikus irodalmakat, megértette, hogy mennyire terjedelmes és mennyire képes összezavarni valakit, és akkor inspiráció hatására megírta a Śrīmad-Bhāgavatam. So we have here churned nectar. Szóval amivel itt találkozunk, az már egy kiköpült nektár. Next. Következő. Yes. Ó Vaisnava bakták életnevelője, ó Uram, ne vagy a nap, amely felkelt, hogy elosztassa a halálidő sötétségét. De valójában Krisna vagy, aki visszatért közé. Valaki? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaidból a tiszta Isten szeretet esője hullik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krisna inkarnációja vagy. Bocsi? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanító, ó nagy gazdagságom, ó megmentő, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tisztelettel és hódolatomat ajánlom neked. Mantra Malamachi? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szerencsétleneket, ó a legelesettebbek felszabadítója, kérlek soha ne hagyj el. Kérlek nyilvánulj meg szívemben és torkomban a Krisna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki jai. I remember I was speaking to one devotee and he was very much involved in management. Emlékszem, arra beszélgettem egy baktával, aki nagyon el volt merülve a menedzsmentben.
So his whole day was busy managing this construction, this, that, so many things. Akinek az egész napja nagyon sűrű volt, és ezt kellett szervezni, azt kellett szervezni, építkezés szervezett, mindenfélét. But he said his rule was that 5 times a day he would pick up the Bhagavatam. De az volt a szokása, hogy az volt a szabálya, hogy naponta 5 alkalommal előveszi a Bhagavatamot. And even if it's one verse, he'd spend 10 minutes, maybe 15 minutes if he was lucky. De még akkor is, hogy csak egy vers, hogy 10 perc, vagy hogyha szerencsés volt, akkor negyed óra. And just to read a little, come in touch with Bhagavatam. Csak hogy olvasson egy kicsit, és így újra kapcsolódjon a Bhagavatammal. To connect with the Bhagavatam. Hogy tudjon kapcsolatba kerülni a Bhagavatammal. And it's just so powerful to come in touch with Krishna in this way. Mert ez hihetetlen erős hatása van, amikor az ember kapcsolatba tud kerülni Krishnával. So then even when, you're in the midst of your duties and so many things going on, there's an imprint there in the consciousness. Szóval még akkor is, hogy ha rengeteg dolog zajlik körülötted, de ennek van egy lenyomata a tudatra. And little bits of connection, it may seem insignificant within and of itself. Lehet, hogy ezek a apró kapcsolódások jelentéktelennek tűnnek, hogyha csak önmagukban vizsgáljuk őket. But over months and years, it makes a difference. De hogyha hónapok vagy évek telnek el, akkor ezen nagyon sok múlik. Krishna consciousness is a step-by-step process. A Krishna tudat egy olyan folyamat, amit lépésről lépésre haladunk előre. Krame, step by step. We want it to happen yesterday. Persze mi szeretnénk, hogy ez már tegnap megtörtént volna, de ez egy olyan dolog, amit lépésről lépésre haladunk. We want taste, experience. Akarjuk az ízt, akarjuk a tapasztalatot. We're impatient. Türelmetlenek vagyunk. Because we're coming from a material environment which is fast. Mert egy olyan anyagi környezetből jövünk, ami nagyon gyors. Things happen quickly in the material world. Az anyagi világban gyorsan történnek a dolgok. But purification of the heart, de a szívnek a tisztulása, putting aside the material energy enough to give space in the heart for Krishna to really enter. Hogy elégséges módon, vagy eléggé félre tudjuk tolni az anyagi energiát annak érdekében, hogy Krishna számára a szívünkbe helyet tudjunk csinálni. That requires determined practice. Ehhez eltökélt, elkötelezett gyakorlásra van szükség. It requires time, it requires patience. És ehhez idő kell, és türelem. We have to remind ourselves. I remember when I was newer in Krishna consciousness, I had to continuously remind myself, be patient. Erre kell magunkat újra és újra emlékeztetnünk. Emlékszem, amikor új voltam a Krishna tudatban, akkor ezt újra és újra kellett magamnak mondanom, hogy emlékeztessem magamat. I had a new project idea and I was telling my authority, we can do this, let's do this. Volt egy új projekt elképzelésem, és mondtam a vezetőmnek, hogy ezt meg tudjuk csinálni, ezt meg tudjuk csinálni. And it was such a good idea. És annyira jó ötletnek tűnt. And it was so easy to execute. És annyira könnyen megvalósíthatónak látszott. And he said, we have to discuss it with the Brahmachari Council. És akkor mondta, hogy hát először ezt beszéljük meg a Brahmachari tanácssal. And then the Brahmachari Council has to discuss it with the Temple Council. És a Brahmachari tanács utána meg kell, hogy tárgyalja a templom tanácssal. And then the Temple Council has to discuss it with the Temple President. És a templom tanács pedig meg kell, hogy beszélje a templom vezetőjével. And then I said, and then the Temple President has to discuss it with God. És akkor mondtam, hogy most, és akkor a templom prezidentnek meg Istennel kell megbeszélni? Why are things so long and drawn out? Why can't we just do it now? Miért kell, hogy a dolgok ilyen nehezen menjenek, és ilyen hosszú ideig tartsanak? Miért nem tudjuk most megcsinálni azonnal? I joined the temple, I was working in a bank, things were so fast moving. Ugye, amikor csatlakoztam a templomhoz, akkor előtte egy banknál dolgoztam, mert nagyon gyorsan történtek And dolgok. of course I'd become accustomed to the ways of the temple to some degree, but living in the temple is a different experience. És persze valamennyire értettem a dolgot, de megtapasztalni azt, hogy mit jelent templomba lakni, ez teljesen más. But it taught me patience. De tanított nekem türelmet. And the same thing in the internal development of Krishna consciousness, we require patience. És hasonló módon a Krishna tudatban, amikor van ez a belső fejlődés, ahhoz is türelemre van szükség. But as Rupa Goswami says, utsaha, nischayat, dharyat, tat karma parvartanat. Enthusiasm, patience and confidence.
Ezt Rupa Goswami mondja, hogy lelkesedés és bizalommal teli törekvés és türelem. Very, very important qualities in order to remain steady in our practice of Krishna consciousness. Nagyon fontos tulajdonságok annak érdekében, hogy szilárdak tudjuk maradni a Krishna tudatos gyakorlatainkban. When I was young with my mother, we used to do phrases, idioms and phrases. So she would say one, then I had to say one. Phrases? Phrases, sayings. Hogy amikor Mondás. fiatal voltam, akkor anyukámmal ezt játszottuk, hogy ezt gyakoroltuk, hogy ilyen mondásokat mondtunk egymásnak. Ő mondott egyet, és nekem is kellett mondani egyet. So when we were young, she taught us lots of phrases that she learned when she was young. Amikor fiatalok voltunk, akkor sok ilyen szólásmondást tanított nekünk, amit ő tanult akkor, amikor fiatal volt. And we used to have a competition. És volt egy ilyen versenyünk. I had to say one, she had to say one. I had to say one, she had to say one. And if I couldn't think of one, then I lose. Szóval ebbe versenyeztünk, hogy akkor én mondtam egyet, neki kellett, utána nekem kellett, és ha nem jutott eszembe, akkor én veszítettem. Anyway, so I love these phrases. Szeretem ezeket a mondásokat. So one that she taught me was slow and steady wins the race. Akkor ez egyik ilyen mondás, amit mondott nekem, hogy a lassú, de kitartó, vagy stabil, aki stabilan halad előre, ő nyeri meg a versenyt. The story of the hare and the snail. Turtle, yeah, the hare and the turtle. Hare? Rabbit. Hogy van a nyúlnak és a teknősnek a története. Anyway, you know the story. If you don't, then you can look it up. But the point is that the turtle wins the race in the end. Valaki ismer a történetet, hogyha valaki nem, akkor meg tudja keresni, de a lényeg, hogy a versenyt a teknős nyeri. Yeah, so in Krishna consciousness, steady practice is very important. Szóval a Krishna tudatban ez a szilárd gyakorlat, ez nagyon fontos. Why did I start saying this? I think it's because like this, gradually, the Bhagavatam becomes manifest upon my heart and throat. Miért mondtam ezt az egészet? Azért, mert hogy fokozatosan a Śrīmad-Bhāgavatam megnyilvánul a szívemben és a torkomban. Drops of Krishna consciousness regularly. Ezek ilyen cseppek, Krishna tudat cseppek, amik rendszeresen érnek bennünket. It may seem insignificant, but over time it makes a huge difference. Lehet, hogy jelentéktelennek tűnik, de idővel akkor nagyon jelentőségteljessé válik. Okay, so today's session. Okay, akkor a mai alkalom. Let's do a quick reminder of the first session and the second session. Csináljunk egy gyors összefoglalót, hogy mi volt az első és a második alkalommal. I know this was a long time ago. Tudom, hogy ez már régebben volt. 2 weeks. 2 hete. So much has happened in 2 weeks. Annyi dolog történik 2 hét alatt. Life's busy. Az élet nagyon sűrű. And it covers the consciousness layer upon layer upon layer upon layer. És ez befedi a tudatot rétegről rétegre. Let's uncover. Kicsit próbáljuk meg újra felfedezni. Yeah. So what did we discuss? What is the first session, the first 3 chapters of the second canto? What is it all about? How does it begin? A második ének első 3 fejezete miről szól, hogy kezdődik az egész ének? There's a question. Van egy kérdés. Az előző ének végén feltettek is van egy kérdést, és arra kezdve el kell válaszolni, azzal, hogy itt ne tegyünk az első felversbe. Yes. and then Shukadev Goswami sees so many different sages in his audience, and therefore he preaches to them. És akkor Shukadev Goswami ezt követően akkor látja az összegyűlt bölcseknek a sokaságát, vagy sokféleségét, és akkor elkezd hozzájuk prédikálni. So he proposes various different processes. És akkor különféle folyamatokat javasol. Universal form. Univerzális forma. Paramatma realization. Paramátmá megvalósítás. And more broadly, Ashtanga yoga.
És még átfogóbb módon beszél az astanga jogáról. Worship the demigods. Félisten imádat. And then he says, no, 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 waste of time, forget about it. De utána mindezekről azt mondja, hogy nem, felejtsétek el az összeset. Worship Krishna, Krishna, Krishna. Imádjátok Krishnát, Krishnát, Krishnát. Tivrena bhakti yogena, this is the topmost process. Tivrena bhakti yogén, ez a legmagasabb rendű folyamat. Yeah, the superiority of bhakti. Ez a felsőbbrendűsége, a bhaktinak a So felsőbbrendűsége. that's the essence of the first 3 chapters. Az első 3 fejezetnek ez az eszenciája. Shukadev Goswami is strong. Sukadeva Goswami erőteljesen He's fogalmaz. very clear. Nagyon világosan fogalmaz. What kind of a lifestyle do we need to lead in order to make substantial or meaningful progress in Krishna consciousness? Milyen fajta életmódot kell követnünk annak érdekében, hogy jelentőségteljes és hatékony előrelépést tegyünk a Krishna tudatban. And what kind of a lifestyle is detrimental to this? És beszél arról, hogy milyen fajta életmód az, ami nem kedvez ennek a folyamatnak. Next, last week, a little easier. Múlt héten egy picit ugye könnyebb arra emlékezni. Yeah, what did we talk about last week? Miről beszéltünk a múlt héten? 4 chapters. 4 fejezet. Someone? Valaki? Yes. Brahma. Mm-hmm. And? Yes. Why? Where does Brahma that come in? beszél Náradával. Why does that? How does Brahma and Narad come into the picture? Hogy jön egyáltalán Nárada és Brahma képbe? Yes? So Shukadeva Goswami answers the question of Parikshit Maharaj this way. So he just puts a conversation between Narada and Brahma. Yes. And this here Narada asks Brahma like, this whole creation is so marvelous. Like, are you God? You are such a exotic person. Standing like, how is this coming to being? In Hungarian, please. Magyarul. Igen, Shukadeva Goswami megválaszolja Parikshit Maharajnak a kérdését azáltal, hogy egy másik beszélgetést idéz fel Brahma és Nárada között, ahol Nárada érdeklődik az apukájától, Brahmától, hogy annyira csodálatos az egész teremtés, meg annyira csodálatos vagy te vagy Isten, és akkor ezután kibontakozik a párbeszéd. So from there we get into, thank you, good. From there we get into a discussion of what is the material world all about? How did it come about? Why did it come about? És akkor eljutunk addig a pontig, hogy akkor hogy jött ez az egész anyagi teremtés, akkor ez honnan jön és hogy mikor történt ez? Yeah, so we have remind ourselves the reason Prabhupada says, one devotee asked Prabhupada, why did the material world, why is this whole creation, why was it created? Prabhupada said, because you wanted it. És akkor ugye felmerül az a kérdés, hogy miért történt meg egyáltalán ez az egész anyagi teremtés, és Prabhupada egy baktának erre a kérdésére azt válaszolta, hogy azért, mert te akartad, hogy megtörténjen. Yeah, and then if you have some realization, then you think, why would I want this? És akkor az ember, hogyha már van egyfajta megvalósítás, akkor felteszi a kérdést, hogy miért akartam volna én ezt? Those who are less realized will say, well, it's not that bad. Akik kevésbé megvalósítottak, ők úgy gondolkoznak, hogy hát nem túl rossz, nem olyan rossz. Just hang around a little longer. Csak maradj itt még egy darabig. And so the point is that, okay, so why? Because we wanted it. How was it created? So then we see Mahavishnu, his glance, Pradhan. Szóval, hogy miért jött létre? Hát azért, mert mi akartuk, és akkor utána látjuk, hogy hogyan, hogy akkor Mahavishnu rápillantott a Pradhanra, és a többi, és a többi. And so we spoke about that process by which creation takes place. És beszéltünk erről a folyamatról, hogy hogyan történik a teremtés. And then of course in the later chapters we spoke about. És persze a későbbi fejezetekben miről beszéltünk utána? So the first part was about creation. Az első rész az a teremtésről szólt. And then? Aztán? Something, a universe form was mentioned. Ugye az univerzális forma is említésre került. Does anyone remember anything else? És valaki emlékszik valami másra? What's the reason behind all this? Why didn't it
gets created technology. Yeah, so the universal creation we've spoken about. Szóval az univerzális teremtésről beszéltünk. Yeah, and then what else did we speak about? És akkor még miről beszéltünk? Incarnations. És az inkarnációkról, az volt a vége. So briefly, that was touched on very briefly. Röviden. Very briefly, because it's a list of incarnations and a little bit about them, that's all. Mert ugye elég sok inkarnáció. Okay, so today we are, like I said, on the final section of the second canto. Szóval a mai napon, ahogy említettem, a második éneknek az utolsó előadásán vagyunk. It's entitled Perfect Questions, Perfect Answers. Ennek a címe az, hogy tökéletes kérdések, tökéletes válaszok. Parikshit Maharaj asks a battery of questions, we say, 21 questions. Parikshit Maharaj egy kérdés arzenálral készül, 21 kérdést tesz föl. Yeah, he's very, very inquisitive. Ő nagyon tudakozódó. Hint, hint. Nagyon érdeklődő. It's a hint. It's a hint to us. Oké, hogy ez egy utalás is, vagy egy megjegyzendő dolog a számunkra. Parikshit Maharaj is a very realized personality. Parikshit Maharaj egy nagyon megvalósított személyiség. I don't think he's asking questions necessarily that he doesn't know the answers to. Nem feltétlenül gondolom, hogy azért tesz fel kérdéseket, mert ne tudná rájuk a választ. He's asking for our benefit. A mi érdekünkben, a mi javunk érdekében tesz fel kérdéseket. He's asking to set an example. Azért kérdez, hogy ezzel példát állítson. We have to be inquisitive in Krishna consciousness. Tudakozódónak kell lennünk a Krishna tudatban. A sign of our engagement with the topic, with the material, is that we will naturally ask questions. A témával kapcsolatban az fejezi ki az érdeklődésünket, hogyha teszünk fel kérdéseket. I know I've mentioned this almost every session. Azt hiszem, hogy ezt minden egyes alkalommal megemlítettem. But there is a reason why I'm mentioning it. De van egy oka annak, hogy miért mondom minden alkalommal el. So there has to be questions. Kell, hogy legyenek kérdések. We have to absorb our consciousness in these topics. El kell, hogy mélyítsük, vagy merítsük a tudatunkat ezekben a témákban. We have to think about it, contemplate it. Gondolkoznunk kell róla, emészgetnünk kell. And as we do that, it will naturally bring up questions. És amikor ezt csináljuk, akkor természetes módon jönni fognak kérdések föl benne. Sometimes we may feel shy about asking questions because then it reveals what we don't know. Néha olyan félénk módon teszünk föl kérdéseket, mert ez rámutat arra, hogy mi az, amit mi nem tudunk. But I encourage everyone that many others also won't. If you don't know, then many others also won't know. De csak bátoríthatlak benneteket, mert hogyha ti nem tudtok valamit, akkor valószínűleg mások sem tudják. So by asking, you'll benefit others also. Szóval, hogyha kérdéseket tesztek föl, az másoknak is a javát szolgálja. And I also write a little disclaimer. I may not know the answer either. És most csak egy lábjegyzetet fűznék hozzá, hogy lehet, hogy én sem tudom a választ. But it's okay not to know. De ez teljesen rendben van, ha valaki nem tud valamit. We are not expected to know everything. Nincs tőlünk elvárva, hogy mindent tudjunk. I'm just trying to encourage you to ask questions also. Csak próbálok benneteket bátorítani arra, hogy tegyetek föl kérdéseket. Okay, so what we'll see today is, in essence, these chapters, in the 9th chapter in particular, there are 4 seed verses. Ennek a fejezetcsoportnak a lényege, hogy mondjuk a 9. fejezetben akkor van 4 fővers. These are called the Śrīmad-Bhāgavatam. Ezt a 4 verset a Bhāgavatam Śrīmad-Bhāgavatamjának nevezik. All 18,000 verses of the Bhāgavatam. A Bhāgavatam teljes 18 000 verse are summarized in these 4. Össze van foglalva ebben a 4 versben. Yeah, so or shall we say that the 4 seed verses are unpacked into 18,000 verses. Vagy úgy is lehet mondani, hogy ez a 4 vers van kibontva a 18 000 versben. Yeah, and then also we see the 10 topics which we've mentioned a few times, the 10 topics of the Bhagavatam. És ugyanúgy találkozunk a Bhagavatam 10 témájával, amiről már korábban is volt szó. They also come from these 4 seed verses. És az a 10 téma is ebből a 4
csatuslóki versből származik. Yeah. These 4 seed verses were given by Krishna to Lord Brahma at the dawn of creation. Ezt a 4 verset Krishna mondta el Brahmának a teremtéskor. It's amazing that when we come to them, it's amazing that Brahma, he derived the whole Bhagavatam from just these 4 verses. Majd el fogunk jutni idáig, de nagyon lenyűgöző, vagy fantasztikus, hogy Brahma az egész Bhagavatamot megértette ebből a 4 versből. You have to be pretty intelligent to do that. Valakinek nagyon intelligensnek kell lenni ahhoz, hogy ezt meg tudja tenni. But I guess that's why he's got 4 heads. De gondolom, hát ezért van 4 feje. So Bhagavatam gives all answers. A Bhagavatam minden választ megad. Yes, as we said, Parikshit Maharaj's inquiries, lots and lots of questions, chapter 8. Ugye, ahogy beszéltünk erről, Parikshit Maharaj kérdez, ez a 8-as fejezet. Then Shukadeva Goswami, through the agency of the discussion between Brahma and Krishna, answers those questions. És akkor Shukadeva Goswami, Krishna és Brahma párbeszédén keresztül akkor válaszol ezekre a kérdésekre. And within that, the Chatushloki comes out. És ezeken a verseken belül akkor megtalálható a Chatushloki 4 verse. And then the opening of the 10th chapter begins with these 10 topics. Atra sarga visargascha asthanam poshnamutayam. És a 10. fejezetnek a kezdetén akkor a Bhagavatam 10 témájával találkozunk. Parikshit Maharaj is very intelligent. Okay, so also why is Parikshit Maharaj asking all of these questions? One is for our benefit. Szóval először is Parikshit Maharaj ugye miért teszi fel ezeket a kérdéseket? Hát elsősorban a mi javunkat szolgálva. He wants to set the example. Példát akar mutatni. But also because he just wants to hear. De a második dolog, vagy a második szempont, hogy csak akar hallani. He has such a desire to hear. Nagyon mély vágya van arra, hogy halljon. He doesn't want it to stop. Nem akarja, hogy ez a folyamat abba maradjon. He has 7 days, so he's very conscious. He has a short amount of time. 7 napja van hátra, nagyon tudatos arról, hogy rövid idő áll a rendelkezésre. He wants to fill his ears with the topics of Krishna. Szeretné megtölteni a fülét Krishnáról szóló témákkal. So when the guru stops speaking, szóval amikor a guru abba hagyja a beszédet, there's a gap. Akkor ott van egy rés, vagy egy szünet. He doesn't like the gap. De Parikshit Maharaj nem szereti ezeket a He szüneteket. doesn't want any stops. Nem akarja, hogy egy pillanatra is abba maradjon. So he thought, okay, let me ask many questions. És akkor úgy azt gondolja, hogy akkor felteszek sok kérdést. So here he asks 21 questions. Itt 21 kérdést tesz föl. On so many different wide-ranging themes and topics. Annyiféle különböző témát érintve. Because he just wants to hear and hear the nectar of Harikatha. Mert csak akarja hallani a Harikatának a nektárját. He's very eager to hear. Nagyon mohón vágyik rá, hogy hallja. And that's what Bhagavatam in this chapter, actually in the 8th chapter, it says, Shimvata Shraddhya Nitya Grinatascha Swacheshtatam Kalena Nati Dirghena Bhagavan Vishyate Hridi. As you hear, Nitya, regularly you hear. Ahogy hallod, rendszeresen, with faith. Hittel. Yes, Shrimvata Shraddhya Nityam. With faith, always. Hittel kell hallani, és folyamatosan kell hallani. 2 main qualities of that hearing. 2 fő tulajdonság. Then Kalena Nati Dirghena. Within a short amount of time. Akkor viszonylag rövid idő alatt. It doesn't take too long. Nem kell hozzá túl sok idő. Bhagavan Vishyate Hridi. Krishna enters the heart. Akkor Bhagavan Vishyate Hridi, Krishna belép a szívbe. Yeah, so Parikshit Maharaj, he just wants Krishna to enter his heart, so he doesn't want to stop hearing. Parikshit Maharaj csak azt szeretné, hogy Krishna belépjen a szívébe, ezért nem akarja, hogy abban maradjon az elbeszélés. He's very eager. Nagyon mohó. Yeah. So these are his questions, or some of the themes of his questions. Like I said, there's 21, is a lot.
Itt vannak a kérdések, ahogy mondtam, akkor nagyon sok kérdést tesz fel, 21-et. Yeah, so he's had the questions about the universe answered. He's satisfied with Ugye those. az univerzummal kapcsolatban már megválaszolásra kerültek a kérdései, ezzel elégedetté vált. Yeah, so then he wants to hear about soul and karma, the samsara. Aztán szeretne hallani a lélekről és a szamszáráról. Yeah, the cycle of birth and death. Hallani a születésnek és a halálnak a How körforgásáról. can one remove oneself from that Hogy cycle? az ember hogy emelkedik ki ebből a körforgásból. Vishnu, the demigods, the universal form, a little more. Vishnúról, félistenekről, univerzális formáról még szeretne egy kicsit hallani. Time in different planetary systems, different planets, time affects differently. Ugye az idő különböző bolygórendszerekben az idő másként működik. Yeah, planets, species, Vedic literatures, Bolygók, fajok, védikus írások. Dharma, Artha, Kama, Moksha, these four processes. Dharma, Artha, Kama, Moksha, 4 folyamata. He wanted to know it all. Szeretne mindenről hallani. Yeah, and this is his hunger, his thirst. Erre vágyik, erre éhes. So, in order to answer these questions, Annak érdekében, hogy választ tudjon adni ezekre a kérdésekre. Shukadev Goswami, just like he did in the last set of chapters, he takes the conversation between Krishna and Brahma. Akkor Sukadeva Goswami felhasználja ugyanúgy, ahogy a korábbi fejezetben, akkor Krishna és Brahmának a párbeszédét. So in order to set the theme, to set the background, we hear about Brahma's birth. Azért, hogy úgy meg legyen alapozva a történet, akkor először Brahmának a születéséről hallunk. So some of you will already know this, some of you won't. Van közületek biztos olyan, aki már ismeri ezt a történetet, van, aki nem. But it's important to know this kind of timeline, and it's very De nice. fontos tudni ezt a fajta idővonalat. So Krishna is God at home. Krishna is God at home. Krishna, ő otthon, ő Isten. Vishnu is God at work. Vishnu, ő Isten, amikor dolgozik. Yeah. So Krishna is said in the Vedic literatures, it says, Natasya karyam karanam cha vidyate. Krishna doesn't have any duties. He doesn't have anything he has to do. A védikus irodalomban azt olvashatjuk, hogy Krishnának nincsen semmilyen kötelessége vagy munkája, amit el kéne végeznie. He's not bound by anything or anyone. Senki és semmi sem köti meg őt. However, Lord Vishnu, he has to perform various duties. Ugyanakkor az Úr Visnunak különböző feladatokat kell végrehajtania. Yeah, so Mahavishnu is lying on the causal ocean. Mahavishnu az okozati óceánon fekszik. And when he begins to exhale, És amikor elkezd kilélegezni, unlimited universes come from the pores of his body. akkor a testének a pórusaiból megszámálhatatlan univerzum lép elő. Árad ki. How many universes are there? Hogy hány univerzum van? Imagine filling this room with mustard seeds. Képzeljétek el, hogy mondjuk ezt a szobát megtöltenénk mustármaggal. How many mustard seeds do you get in this room? Hány mustármag férne el ebben a szobában? Innumerable. Megszámlálhatatlan. Yeah. So that's how many So that's how many universes there are in the material creation. Annyi anyagi univerzum van az anyagi teremtésen belül. Yeah, innumerable. Megszámlálhatatlan. Yeah. So what's a sign? Mi a jelen? Infinity. Ez a végtelen. Végtelen. Yeah. We cannot count. Nem tudjuk megszámolni. It's impossible to know. Lehetetlen tudni. So the all unlimited universes come from the pores of Mahavishnu. Mahavishnu pórusaiból számtalan, megszámlálhatatlan univerzum árad ki. Within each of these universes, the Lord then enters as Garbhodakashayi Vishnu. És minden egyes univerzumban az Úr behatol, mint Garbhodakashayi Vishnu. So the universe is Brahmanda. Az univerzum az Brahmanda. Anda means
Does anyone know what anda is? Ki tudja, hogy mit jelent az, hogy anda? Yes. Anda means egg, so it's kind of egg-shaped. Anda azt jelenti, hogy tojás, szóval ez egy ilyen tojás forma. This whole thing is quite exasperating or it's tiring. Ez ilyen nagyon fárasztó erről hallani. So then the Lord sweats. Ez fárasztó a folyamat, szóval az Úr az izzad. So this is one universe. Ez egy univerzum. Brahmanda. And with his sweat, half the universe is filled. És akkor ez Brahmanda, és akkor az izzadsága feltölti félig az univerzumot. And from that is the Garbhodaka ocean. His sweat creates this Garbhodaka ocean. És az izzadsága megteremti ezt a Garbhodaka óceánt. And Lord Garbhodakashai Vishnu, he lays on this ocean. És Garbhodakashai Vishnu ezen az óceánon fekszik. You're laughing at my drawing. I don't blame you. It's true. And on Sheshanag. Sheshanagnak a csukjáin fekszik. Yeah. And he's relaxing a little. És ott megpihen egy kicsit. Yeah. After all of his tiring work and all the sweat. Miután a fárasztó munkáját elvégezte, hogy ott a rengeteg izzadság. At a certain point, from the navel of Garbhodakashai Vishnu comes a lotus flower. És akkor egy adott ponton a köldökéből kihajt egy lótuszvirág. And at a certain point, from this lotus comes Lord Brahma. És akkor egy adott ponton ebből a lótuszból megnyilvánul az Úr Brahma. And our Brahma has 4 heads. És a mi Brahmánknak 4 feje van. Yeah? So there are many, many Brahmas. Nagyon sok Brahmá van. How many Brahmas are there? Hány Brahmá van összesen? As many universes. Ahány univerzum létezik. Our Brahma has 4 heads. A mi Brahmánk 4 fejű. That means there are other Brahmas who have 100 heads. Ami azt jelenti, hogy vannak Brahmák, olyan Brahmák, akiknek 100 fejük van. Some Brahmas who have 1000 heads. Vannak olyan Brahmák, akiknek 1000 fejük van. Some Brahmas who have 1,000,000 heads. Vannak olyan Brahmák, akiknek 1 millió fejük van. And there are even Brahmas who have 10 million heads. És igen, még olyan Brahmák is vannak, akiknek 10 millió fejük van. Imagine managing all those heads. Csak képzeljétek el, mit jelent azzal a rengeteg fejjel így foglalkozni. I always wondered if they ever make, if they ever have problems making decisions, because one head may say one thing and then another head may say De így another. gondolkoztam régen, hogy akkor, amikor így döntést kell hozni, akkor az mennyire lett problematikus, hogy az egyik fej ezt mondja, a másik fej meg azt. Just remembering that story, I forgot how it begins. But Brahma gets a little puffed up, so Krishna says, come and visit. Emlékezzetek arra a történetre, amikor Brahma egy kicsit büszkévé válik, és akkor Krishna meghívja, gyere el hozzám vendégségben. So then our Brahma, he goes to visit Krishna, knocks on the door. És akkor a mi Brahmánk elmegy Krishnához, bekopog az ajtaján. And then, what do they say? What does he say? Oh, you're here. But it makes it sound like there's one amongst many. És akkor, hogy is van a történet, hogy akkor így Krishna mondja, hogy... that's it. He knocks on the door, and then he says, who is it? The guard says, who is it? He says, Brahma. És akkor ugye Brahma oda megy Krishnához, bekopog az ajtón, Krishna pedig kiszól, hogy ki az? És akkor Brahma pedig mondja, hogy Brahma vagyok. So then the guard goes back to Krishna and says, oh, he's Brahma. Szóval egy őr, tehát egy ajtónáló akkor visszamegy Krishnához, és akkor mondja, hogy hát Brahma van itt. So Krishna said, ask him which Brahma. És akkor Krishna mondja neki, hogy kérdezz meg tőle, hogy melyik Brahma. So then the guard asks Brahma, which Brahma? És akkor az ajtónáló megkérdezi Brahmát, hogy melyik Brahma vagy? What do you mean, which Brahma? Mit értesz az alatt, hogy melyik Brahma? I'm the only Brahma. I'm Brahma, the Brahma. Én vagyok a Brahma. Hány Brahma van? So, no, there's many Brahmas. Come. Nem, sok Brahma van, gyere csak be. So then Krishna, he summons not just our Brahma, 4-headed Brahma, but he summons all of the Brahmas.
akkor összehívja az összes Brahmát. Nem csak a mi Brahmánkat, hanem az összeset. So then Brahma goes in and he sees 5-headed Brahma and 10-headed Brahma and 100-headed Brahma and 1,000-headed. My God. És akkor Brahma látja, hogy akkor ott mások is vannak rajta kívül, van 5 fejű, 10 fejű, 100 fejű, 1000 fejű, és akkor gondolja, Atya Úristen. You know, and then he realizes, my God, I'm just little old 4-headed Brahma. És akkor rájön arra, hogy Úristen, én csak egy 4 fejű Brahma vagyok. I'm nothing special. Semmilyen különleges nincs bennem. Yeah, and sometimes we have this experience, we may think we're something special. És néha van ez a tapasztalatunk, hogy azt gondoljuk magunkról, hogy különlegesek vagyunk. And then Krishna puts us in a situation where we realize just how small and insignificant we really are. És utána Krishna egy olyan helyzetbe rak bennünket, ahol rájövünk arra, hogy mennyire parányiak és I jelentéktelenek can't remember if vagyunk. I told this before here or somewhere else, but I was at school and college and I was, top of the class. Nem tudom, meséltem itt már ezt a történetet, de amikor egyetemre, főiskolára jártam, akkor én voltam az osztály első. And then I went to university. Tehát ez még a középiskolában volt, és akkor utána elmentem az egyetemre. I was at Cambridge and everyone there was top of their classes. Cambridge-be mentem, és ott mindenki, aki oda járt, az a saját volt iskolájában osztályelső volt. And many of them were top of the class in much better schools. My school was just, East London, nothing special. És akkor sokkal jobb iskolákban voltak osztályelsők. Én ahova jártam, ez a kelet-londoni iskolában semmi különleges nem volt. And I felt small. És parányinak éreztem magam. And it was a very good experience. És nagyon jó tapasztalat volt. Because, I knew that, okay, top of the class, but what does it mean, Mert akkor itt tudtam, szóval mit jelent az, hogy valaki osztályelső. But to have that experience, looking around and you see, okay, so I got these grades, but this person got these grades and these grades and these grades. De amikor így körbenéztem, és akkor láttam, hogy oké, nekem ezek voltak a jegyeim, de egy másiknak meg ezek, a harmadiknak meg ezek. Their sharpness, their experience, their knowledge, it was impressive. Az éles látásuk, az intelligenciájuk, a tudásuk nagyon lenyűgöző volt. In this way, Krishna humbled Brahma. Ilyen módon akkor Krishna alázatossá tette Brahmát. And put him in his place a little, because I think this was off the back of the Brahma Vimohana Leela. És akkor egy kicsit úgy újra belőtte az ő helyzetét, mert hogyha jól emlékszem, ez a Brahma Vimohana keftelést követően történt. So, Brahma appears and, okay, so here's Brahma. Itt van ez a Brahma. He's appeared from a lotus. Ő egy lótuszból jelent meg. He's called Swayambhu, means self-manifest. Swayambhu-nak hívják, ami azt jelenti, hogy önmegnyilvánul. Most people have a mother and a father. A legtöbb embernek van anyja és apja. But who's Brahma's mother and father here? De ki az, akiről azt mondhatjuk, hogy ő Brahmának az anyja apja? Swayam means self, Bhu means to appear. Swayam azt jelenti, hogy önmaga, Bhu az pedig azt jelenti, hogy megjelenni. Yeah, so he is self-manifest. Ő önmagából jelent meg. So Brahma is on this lotus and he's looking around, he's at the top of the universe. Brahma ott van ezen a lótuszon, tekintget körbe-körbe az univerzum tetején. His head doesn't stick out of the universe. Yeah, Anyway. a feje az így nem lóg ki az univerzumból. Yeah. When you're born, you have a mother, you have a father, you have family, and they're all doting over you, saying, "Oh, coochie, coochie, coo, cutie, cutie." Amikor az ember megszületik, és van anyukája, apukája, rokonai, akkor mindenki így gügyög vele, meg így gondoskodik róla. They feed you, they clothe you, they take care of you, they tell you what to do, what not to do. Etetnek, akkor ruháznak, megmondják, hogy mit szabad, mit nem szabad csinálni, gondoskodnak rólad. Yeah. So there's people there to take care of you. Szóval vannak olyan emberek, akik körbevesznek téged, és gondoskodnak. We don't remember, but that's how it works, right? Nem emlékszünk rá feltétlenül, de így működik. Brahma is on this lotus. He's just been born. Brahma ott ül ezen a lótuszon, most született meg. And he's looking around.
nézelődik körbe. It's dark. Sötét van. He can't see anything. Semmit se lát. There's no one there. Nincs ott senki. He doesn't know even who he is. Még azt sem tudja, hogy ő kicsoda. Never mind what to do. Nem is beszélve arról, hogy mit kéne tennie. He's confused. Zavarodott állapotban van. Who am I? What is life about? What is my purpose? What is my goal? Ki vagyok én, mi az élet célja, miért vagyok itt, mit kéne elérnem. He has so much intelligence. Rengeteg intelligenciája van. But it's, you know, in an, what to do with it. He doesn't know what to do with it. De nem tudja, hogy mihez kezdjen vele. So he begins to explore. Szóval elkezd kutakodni, vagy tudakozódni. So he goes down and down and down and down and Felfedező down. útra indul lefelé. Down the stem of this lotus. Lemászik a lótusznak a szárában. And have you ever been in the situation where you're going somewhere but you don't quite know where you're going? Voltatok már olyan helyzetben, amikor mentetek valahova, de nem pont tudtátok, hogy hova tartotok? I remember the first time I went from Budapest to Switzerland to do Sankirtan. Emlékszem, amikor életemben először mentem Budapestről Svájcba szankirtanozni. I made a big mistake. I didn't buy a sat-nav, satellite navigation. És akkor azt a nagy hibát követtem el, hogy nem vettem egy ilyen műholdas térkép, vagy ez a GPS. GPS, yeah, that's it. And this was before the days when Google Maps was like, you know, worked so well. És ez még azelőtt volt, hogy a Google Maps ilyen jól működött volna. So I just had a paper map. Egy papíralapú térképen volt csak. And there were 3 of us. És 3-an voltunk. And it was meant to be a 9-hour journey. És a tervek szerint ez egy 9 órás utazás But we lett took volna. so many wrong turnings. De annyi helyen kanyarodtunk rossz irányba. And we were going to a place called Schaffhausen. That was our first stop. Schaffhausen lett volna az első megállónk. And then we got into the town eventually. It was like 10 o'clock at night. És akkor végül megérkeztünk ebbe a városba este 10 órakor. And then we were looking for the street that we were meant to go to. És kerestük az utcát, ahova kellett volna mennünk. And for 45 minutes we were going round and round and round, probably doing parikrama of the house. És 45 percig mentünk körbe, valószínűleg csak parikrámoztunk a ház körül. And then eventually we stopped the van, got out, and then we looked around and eventually found the house. And then our host was saying, "You're 5 hours late, where have you been?" És akkor végül kiszálltunk a járműből, akkor körbenéztünk, nagy nehezen megtaláltuk a házat, és akkor a vendéglátónk megmondta, hogy 5 órát késtetek, hol voltatok? But just that feeling of not quite knowing where to go. De inkább csak ez az élmény, vagy ez az érzés, hogy az ember nem tudja pont, hogy hova megy. And you're going down the road and you think, maybe I'm going the right way, but maybe I'm going the wrong way, I don't know. És az ember így megy az utcán kocsival, és akkor az az érzése van belül, hogy lehet, hogy jó irányba megyek, lehet, hogy nem jó irányba megyek, fogalmam sincs. It's a very disconcerting, uncomfortable feeling. Ez egy nagyon kellemetlen, kényelmetlen érzés. But at least there were 3 of us. De legalább 3-an voltunk. At least we had a bit of prasad in our Legalább van. volt nálunk valamennyi prasszádam. And there was civilization. És volt körülöttünk civilizáció. Brahma had nothing. Brahmának semmilyen nem volt. No one. Senki nem volt ott. And he has no idea where he's going. És fogalma sem volt, hogy hova megy. And this stem was long. És ez a szár, ez hosszú volt. So he went down, down, down for ages and ages and ages. És hosszú-hosszú évekig ment lefelé. And he thought, I'm not getting anywhere here. És akkor gondolta, hogy hát ezzel nem jutok sehova. So then he went all the way back up. Aztán pedig visszamászott. And he's back where he began. És visszajutott oda, ahonnan elindult. It's still dark. Még mindig sötét volt. There's still no one around. Még mindig az volt a helyzet, hogy senki nem volt rajta kívül ott. And he doesn't know who he is or what the purpose of his life is. Nem tudta, hogy ő kicsoda, vagy hogy mi lenne az életének a célja. And then És akkor he hears 2 syllables. És akkor hall 2 szótagot. They're the 2 syllables. There's the 16th and the 21st letters of the alphabet, of the Vedic alphabet. Ez a védikus alfabet. A védikus ABC-nek a, hogy az 16th and 21st. hogy a 16. és 21. betűi.
You know what they are? Tudjátok, hogy mik ezek a betűk? Ta, pa. Ta, pa. He hears those two syllables. Ezt a két szótagot hallja. Ta, pa. And he thinks, where did that come from? Gondolkozik, na ez honnan jött? There is someone here. Valaki biztos van itt. And he tries to speak to him. I'm making that bit up. He doesn't say that in the Bhagavatam. He tries to speak to him. But you know, you would know. You want to speak to him. Szóval akkor így próbál beszélni hozzá, de hát ezt csak kitalálom, mert nincs benne a Bhagavatamban, de hát nyilván ezt csinálna az ember természetes módon. Tell me more. What do I do? Who am I? What's life about? Kérlek, akkor beszélj hozzám még többet. Miről szól az élet? Ki vagyok én? Mesélj nekem. Nothing else. De nincs semmi más, nem kapott. So he just has that one message. Ta, pa. Ez az egy üzenet jutott el hozzá, hogy tapa, Austerity. lemondás. Perform some austerity. Végez valamilyen lemondást. So Brahma, he trusts this sound, this voice. Brahma, ő bízik ebben a hangban. I mean, what other choice does he have? Milyen más választása lett volna. So then he sits down in meditation. És akkor leül meditálni. And he sits down in meditation for 10,000 celestial years. 10,000 1,000 celestial years. 1000 mennyei évidőtartamra leül meditálni. It's a long time. Hosszú idő. And eventually, through this meditation, the Lord is pleased. És végül a meditáció eredményeképpen az Úr elégedetté válik. And then the Lord manifests himself. Brahma is given darshan of Krishna. És akkor az Úr megnyilvánítja magát, Úr Brahma megkapja Krisnának a darsanját. So then Brahma sees all of the Vishnu incarnations. És akkor Brahma meglátja az összes Vishnu inkarnációt. He sees the associates of the Lord. Látja az Úrnak a társait. And ultimately he sees Krishna. És végül látja Krisnát. Krishna comes to him. Krishna eljön hozzá. He shakes his hand. Kezet ráznak. Yeah, it's the first ever handshake. Ez volt az első kézfogás. People say handshakes are from the Western world. Emberek azt mondják, hogy ez a kézfogás, ez a nyugati világból The származik. first ever handshake was Krishna to Brahma. Az első kézfogás az Brahma és Krishna So között it's volt. an eternal, almost eternal tradition. És ez megalapozott egy, mondhatni, örökkévaló tradíciót. The point is that Krishna is pleased with Lord Brahma's devotional austerities. A lényeg az az, hogy Krisnát elégedetté teszi az Úr Brahmának ez az odaadó lemondása. The Lord says, I will give you any benediction. What would you like? Az Úr azt mondja, hogy bármilyen áldást megadok neked, mit szeretnél. Brahma asks for two main things. Brahma két fő dolgot kér. He says, first of all, please, O Lord, empower me to fulfill your work. Whatever you want me to do, empower me so that I can do it to your satisfaction. Az első dolog, amit mond neki, hogy drága Uram, kérlek hatalmazd fel annak érdekében, hogy el tudjam végezni azt a munkát, amit szeretnél tőlem kérni. And the second thing he asks for, which is very interesting and very instructive. És a második dolog, amit kér, ami nagyon érdekes és nagyon tanulságos. First thing, empower me to do what you want. Second thing, empower me to remain humble whilst doing it. Szóval először mondja, hogy akkor kérlek hatalmazd fel arra, hogy megtegyem azt, amit akarsz tőlem, és másodszorban pedig azt kéri tőle, hogy kérlek segíts abba, hogy alázatos tudjak maradni, miközben ezt teszem. Please allow me to remain humble. Kérlek, add meg nekem azt, hogy alázatos tudjak maradni, miközben ezt csinálom. Please. Why was it so important for him to remain humble when he's completely alone? No one else is Miért fontos számára az, hogy miért lehetett fontos számára, Brahma számára, hogy alázatos maradjon, hogyha ő egyedül volt, nem volt ott senki körülötte? He's a wise man. Egy bölcs ember? And we'll talk about, this is a key topic which I want to emphasize. Ez egy kulcs téma, amit majd szeretnék kihangsúlyozni. But Prabhupada said that Krishna tested me twice.
Prabhupád azt mondta, hogy Krishna engem kétszer kétszer állított próbatétel elé. The first test was when Krishna took everything away. Az első próbatétel az volt, amikor Krishna mindenemet elvette. You know, Prabhupada said in his material life, in his family life, he had business, family and so on, but then Krishna took it all away one by one. Szóval Prabhupád ugye mesél erről, hogy akkor neki volt családja, családos élete, üzleti vállalkozás, és akkor mondja, hogy Krishna egyesével mindent elvett tőle. Yeah, and then he says, Yasya hamanugrahanami harishyetaddanam shanai 1088:8. He says, this verse from the Bhagavatam, it says, when Krishna has his special mercy on someone, he takes everything away. Bhagavatam 10. énekének 88. fejezetének a 8. verse ezt mondja, hogy amikor Krishna valakinek különleges kegyét adja, mindenét elveszi. And then Prabhupada said that the second test was that Krishna then gave everything. Prabhupád mondta, hogy a második próbatétel az pedig az volt, amikor Krishna mindent adott. He went to the West penniless basically. Egy fillér nélkül ment Amerikába gyakorlatilag. And then within a few years he had so many disciples, followers, so many temples, millions of dollars at his disposal. És pár év alatt akkor több ezer tanítványa lett, és rengeteg minden, és több millió dollár állt a rendelkezésére. Prabhupada emphasized that that second test was more significant. És Prabhupád kihangsúlyozza, hogy ez a második próbatétel, ez jelentőségteljesebb volt. What do you do when you have everything? Mit csinálsz akkor, amikor minden a rendelkezésedre áll? How do you deal with it? Azzal mit kezdesz? Do you use it or do you abuse it? Hogy használod, vagy visszaélsz vele? Do you engage it in the service of the Lord or do you engage it in the service of yourself? Lefoglalod azokat a dolgokat az Úrnak a szolgálatában, vagy pedig a saját szolgálatodban használod őket? Do you become proud with it and therefore cause offenses? Büszkévé válsz azokkal, így sértéseket követve el? Or do you remain humble and a servant? Vagy pedig alázatos maradsz, és folytatod a szolgálatot? Even people outside in the outside world, outside of Krishna consciousness, there's a whole new theme which came up in the 90s of servant leadership. A 90-es években akkor a kinti világban ez a szolgáló, vezető elképzeléshez nagyon előtérbe került. Because people realized that a leader should be a servant of the people rather than someone who takes. Mert az emberek rájöttek arra, hogy a vezetőnek sokkal inkább az emberek szolgáinak kell lenni, mint egy olyan személynek, aki mindent elvesz másoktól. So Brahma is wise. He knows, okay, right now there's no one. Szóval Brahma nagyon bölcs, tudja azt, hogy oké, most nincs itt senki. But first of all, okay, so he's in this universe. What will be one of the first things that he's contracted to do? De hogyha itt van egyedül ebben az univerzumban, akkor mi lesz az első dolog, amit fognak tőle kérni? Secondary creation, that's his role. Hogy ő legyen a másodlagos teremtő, ugye ez a szerepe. And that means procreation. És ez pedig azt jelenti, hogy nemzés. That means populating the universe. Ami azt jelenti, hogy az univerzum benépesítés. So right now there may not be anyone else around, but there will be soon. De hogy lehet, hogy most éppen nincs körülötte senki, de hamarosan lesznek sokan. Yeah. So there's Daksha, for example, who's one of the great progenitors. Ott van például Daksha, aki az egyik ős nemző. And he has many children. Nagyon sok gyermeke van. And like that. So this topic of humility is very important. Szóval az alázatnak a témája az nagyon fontos. Brahma can ask for anything, but he's saying, Lord, please keep me humble. Brahma kérhetne bármit, de azt mondja, hogy drága Uram, kérlek, segíts abba, hogy meg tudjam őrizni az alázatomat. Another aspect is to remember also that time is cyclical, so Brahma's been in this situation before, possibly. A másik dolog, amire emlékeznünk kell, hogy az idő az egy körbe menő dolog, egy ciklikus dolog, szóval Brahma valószínűleg már volt hasonló helyzetben korábban. And therefore he remembers that he got proud. És tud arra emlékezni, hogy büszke lett. He was the creator, he got proud. Ő volt a teremtő, és emiatt büszkévé vált. And that's the Brahma Vimohana Lila. Ott van a Brahma Vimohana Lila. Lord Brahma sees Krishna and he says, they say this guy is God. Ugye Brahma látja Krishnát, és akkor gondolja, hogy hát mások azt mondják, hogy ez a kisfiú az Isten. This little boy
5 years old, 7 years old, whatever he is, he's blue. He's messing around with his friends. Itt van ez az 5-7 éves kisfiú, kék színű, és itt játszik a barátaival. Yeah, he's wrestling with his friends, Birkoznak a barátaival, jumping around, ugrabugrál, swimming, úszkál, herding cows. terelgetik a bocikat, He takes their cow dung and, puts it into cow patties. fogja a tehéntrágyát, és ilyen tehéntrágya korongokat készítenek belőle. Sometimes the cows will kick him as well. Néha van, hogy a tehenek megrúgják. This guy's God. Ez a fickó Isten. I'm Brahma. Én vagyok Brahma. I've got 4 heads. 4 fejem van. I'm the most intelligent guy around. Én vagyok itt a legintelligensebb a közelben. Who's more intelligent than me? Ki lenne nálam intelligensebb? Who can rival me? Ki tud velem versenyezni? And you're saying this little boy is more important, more qualified than me? Valaki azt meri mondani, hogy ez a picike fiúcska akkor képesítettebb, vagy jobb nálam. So with this doubt in mind, he then challenges Krishna. És ezzel a kétséggel az elméjében akkor próbára teszi Krishnát. He kidnaps the cowherd boys. Magával ragadja, elviszi a teheneket és a tehénpásztor fiúkat. And he hides them away. És elrejti őket. So then Krishna is looking around, where are my friends? Krishna pedig keresi a barátait, hol vannak a barátaim? So then Krishna says, okay, he just expands himself. Krishna meg gondolja, hogy jó, hát rendben van, és így kiterjeszti magát. And all of the cowherd boys are there just like they were before. És az összes tehénpásztor fiú ott terem, ugyanúgy, mint ahogy voltak egy nappal korábban. The mothers of these cowherd boys, they look at their sons and they feel overwhelming affection like never before. Ezeknek a tehénpásztor fiúknak az anyukái akkor csak így nézik a fiúkat, és olyan fajta szeretetet éreznek, amit korábban még sohasem. They're confused. Össze vannak zavarodva. What's happened? What's changed? Why are we feeling this so much affection Mi suddenly? történt? Mi zajlik itt? Miért érzik ezt a lehengerlő szeretetet? Brahma takes the cows as well, so then the mothers of the cows or calves, they have overwhelming affection for their calves. Ugye Brahma magával viszi a borjakat is, és akkor a teheneknek a borjak iránti szeretete is így túlcsordul. They're leaking milk out of affection. Csöpög a tőgyükből a tej szeretetüknél fogva. Why? Miért? So this whole thing happened on Balaram's birthday. Ez az egész dolog Balarámnak a születésnapján történt. Meaning when Brahma stole the cowherd boys. Ugye amikor Brahma ellopta a tehénpásztor fiúkat. So Balaram stayed at home that day. Balarám aznap otthon maradt. So he wasn't kidnapped. Őt nem rabolták el. So he was wondering what's going on here. Ő így gondolkozott, hogy mi folyik itt. Anyway, this whole thing went on for a year. Szóval lényeg, hogy ez az egész dolog egy éven keresztül zajlott így. And then eventually Brahma realized, he thought, I'm messing around with my master. És a végén Brahma rájött arra, hogy itt most a mesteremmel szórakozok. He may be a little blue boy who seems so insignificant and just so playful and young and unknowing. Lehet, hogy csak egy pici fiúnak tűnik, aki látszólag tudatlan, és látszólag csak itt játszadozik, és ezek a dolgok. You imagine God, the controller, the one in charge to be, big, strong, very commanding. Ugye elvárná az ember, vagy úgy elképzelné, hogy Isten mindennek az irányítója, akkor nagyon ilyen parancsoló, ilyen tisztelet megkövetelő személy lenne. But he realized that these were just his conceptions. Actually, this is the supreme personality of Godhead. De aztán rájött arra, hogy ez csak az ő felfogása, mert hogy aki előtt áll, az a pici fiú, ez nem más, mint az istenség legfelsőbb So they személyiség. say looks can be deceptive. Mondják, hogy a látszat néha megtévesztő. Sometimes we can also underestimate devotees. Előfordulhat az is néha, hogy alábecsülünk baktákat. Look at this guy, just nothing too special.
nézzétek meg ezt a baktát, nincs benne semmi különleges. We dismiss people. És akkor csak így leírunk embereket gyorsan. We look down on them. Lenézünk embereket. We think them to be insignificant. Azt gondoljuk, hogy jelentéktelenek. But they always say you don't know who you're sitting next to. De ezt mindig kell erre emlékeznünk, hogy nem tudhatod, hogy ki ül melletted. So many different learnings, many different instructive insights here. Nagyon sok ilyen jó bepillantást kapunk, vagy tanulság van ebben a történetben. Yeah, the point that Brahma is making here is please keep me humble because a tendency also is that when you're doing some significant work, the tendency is to feel proud. És akkor a lényeg, hogy Brahma itt alázatért imádkozik, mert ez egy hajlamszerű dolog, hogy amikor valaki egy fontos munkát hajt végre, vagy valami jelentőségteljes dolgot csinál, akkor arra könnyen válik büszkévé. And in Kali Yuga especially, even if you're not doing anything important, even then you'll feel special. És a Kali Yugában persze, hogyha valaki nem csinál semmi jelentőségteljeset, még akkor is különlegesnek The érzi mind magát. always wants to come up with some reason or another to feel special. Az elme mindig elő akar állni valamilyen üggyel, vagy valamilyen ürüggyel azért, hogy különlegesnek érezze Yeah, magát. that's why Krishna says, ahankara vimuddhatma kartaham iti manyate. Muddha means foolish. Vimud means very foolish. Mudha azt jelenti, hogy ostoba, vimudha azt jelenti, hogy nagyon ostoba. Yeah. So foolish. The ego, ahankar. Aham karta. Ahankar means aham karta. I am the doer. Ez az ahankár, vagy hamiság, az azt jelenti, hogy aham karta, hogy én vagyok a cselekvő. Yeah. So illusion by that conception that I'm doing this. Ez a fajta illúzió, hogy én csinálom azt a dolgot. I think that I'm the doer. Én azt gondolom, hogy én vagyok a cselekvő. Brahma is saying, please do not let me fall into that illusion. Brahma mondja, hogy kérlek, ne engedd, hogy ebbe az illúzióba essek. Allow me to remember always that I'm your servant, you are my master. Kérlek, add meg nekem azt, hogy mindig tudjak emlékezni arra, hogy te vagy a mesterem, én pedig a szolgád vagyok. Whatever I do is through your empowerment only. Bármi, amit csinálok, ami történhet, az csak a te felhatalmazásodon keresztül történik. So these are Brahma's two requests. Brahmának ez a két kérése van. And then Krishna, he gives Brahma divine wisdom. És ezt követően akkor Krishna isteni bölcsességgel áldja meg Brahmát. He plays his flute. Játszik a fuvoláján. And through the fifth note of his flute, he gives Brahma divine knowledge into his ear. És a fuvolának az 5. lyukán keresztül akkor isteni tudás száll Brahmának a fülébe. Tene Brahma Hridaye Adi Kave. So Krishna is the Adi Kavi, is the first poet, the original poet. Krishna, ő Adi Kavi, vagy az eredeti, vagy első költő. And he reveals to Brahma, into Brahma's heart, Brahma Hridaye. És Brahma szívében pedig akkor megnyilvánítja, vagy feltárja. He gives him these 4 verses, the 4 seed verses of the Bhagavatam. Adja neki a Bhagavatamnak ezt a 4 versét. Yeah, and we'll be speaking a little bit about those after the break. És a szünet után fogunk ezekről egy kicsit bővebben beszélni. Which I think we'll have now. Most fogunk szünetet tartani. So yeah, we'll continue in 10 minutes. 11:30. 10 perc múlva folytatjuk. Thank you. Köszönöm. Hare Krishna. Okay, so Lord Brahma Úr Brahma is he performed austerities. lemondásokat végzett. Through those austerities, he got the mercy. Azon lemondásokon keresztül megkapta a kegyet. Who feels that they're performing austerities in their life? Ki az, aki úgy érzi, hogy az életében lemondásokat végez? Yeah. What are the austerities you perform? Mik azok a lemondások, amiket végeztek?
Rising early. koránkelés, Yeah. kemény munka, Prodigy. Reading Śrīmad-Bhāgavatam. Reading Śrīmad-Bhāgavatam. Śrīmad-Bhāgavatam olvasása. Yes, Swadhyay. This is an austerity which is listed in Shastra. Swadhyay, scriptural study. A Szentírás tanulmányozás az egy lemondás, erről beszél a Szentírás is. Yeah. So it's because it's Mert difficult. nehéz, azért. And actually, for some, it may be so pleasurable. És lehet, hogy valaki számára meg élvezetes. What is austerity for one may be difficult for another. És lehet, hogy ami valaki számára lemondás, az élvezetes másnak. For some people, rising early in the morning is just natural, no problem. For some people, it's like, my God. Yeah. Vannak olyanok, akiknek a koránkelés ez egy természetes dolog, de van, aki meg arra azt mondja, hogy Atya Úristen, 4-kor fölkelni. One of my various services is to help devotees to get up in the morning. Számtalan szolgálatom egyike, hogy a baktáknak segítek reggel felkelni. Gone are the days when a cold bucket of water could be used. Gone are the days when a cold bucket of water could be used. Vannak olyan napok, amikor egy vödör hideg vizet használni. Sweet words have to be utilized more. De persze édes szavakkal szoktam általában közelíteni. It doesn't always work. De nem mindig működik. What else? What other austerities do we perform? Milyen lemondások vannak még, amiket végzünk? Japa. Japa yagya. Yeah? A japa az egy yagya. There's one devotee in England called Japa Yagya. This is a yagya, it's a sacrifice, austerity. Ez egy áldozat. Yes. I wanted to say sadhana. Sadhana. Overall, sadhana practice. Általánosságban beszélve a sadhana gyakorlat. Yeah, living a regulated life. Rendszerezett életet élni. I want to be free. Szabad akarok lenni. Spontaneous devotion, Prabhu. Prabhukám, spontán odaadás. That means do what I want devotion. Ami azt jelenti, hogy olyan odaadás, ahogy azt én akarom. Spontaneous devotion is also regulated. De a spontán odaadás is nagyon szabályozott. Spontaneous devotion doesn't mean you do whatever the hell you want to do, when you want it to do, in the way you want to do it. No. Spontán odaadás nem azt jelenti, hogy azt csinálsz, amit csak akarsz, akkor és ahogy, amikor akarod. This is a devoteeism. It's one of those things which flies around and devotees say, oh, spontaneous devotion, ha ha ha. Ez csak egy ilyen dolog, amit kering a bakták között, amikor van valamilyen butaság, akkor a bakták rá mondják, hát ez csak spontán odaadás, ha ha ha. Spontaneous devotion means that the motivation with which you perform devotion is different. A spontán odaadás az azt jelenti, hogy az a szándék, vagy az a motiváció, amivel végzed a szolgálatodat, az más. Spontaneous devotion means I am practicing devotional life. I'm chanting not because I have to, not because I vowed to, not because someone's looking over me and making sure you do it, but because I want to. A spontán odaadás azt jelenti, hogy nem azért végzem a sadhana bhaktinak a folyamatát, mert kell, mert fogadalmat tettem, vagy valaki tudom, hogy figyel engem, és akkor rá vagyok kényszerítve, hanem spontán odaadás azt jelenti, hogy azért csinálom, mert én akarom csinálni. And want is low spontaneous devotion. Is a low level of spontaneous devotion. To want is a low level of spontaneous devotion. Ez az akarat, ez egy alacsony szinten van az spontán odaadásban. I love to do it. Igazából az van, hogy én ezt szeretem csinálni. I can't live without doing it. Nem tudok anélkül élni, hogy ezt csinálnám. Increasing levels of spontaneity. És ez az odaadásnak a szintjeinek a különbsége. So the motivation, the driver of the individual is different. That's what spontaneous Az egyénnek a motivációja, vagy az, ami hajtja őt, az más. Ez a spontán odaadás. Okay. What else? What other austerities do we perform? Milyen másfajta odaadás, vagy milyen másfajta lemondást végzünk? Similar that just doing everything the way Prabhupada said. When I read the morning program for 3 hours, it's whole concentration, this regulation. If you really want to do it, it's really Intense. Yeah, It's intense. very intense, like. Az is egy lemondás, vagy vezeklés, hogy mindent úgy csinálni, ahogy azt Prabhupád mondta. Szóval a reggeli program, a szolgálat, a sadhana, ez egy nagyon intenzív dolog, szóval ezt követni, az is egy lemondás. It means you have no freedom. Ami azt jelenti, hogy nincs szabadságot. Anyone else? Valaki más? Yes, Matthew. I find cooking an austerity really that we have to cook
when we live outside, because we don't go restaurants. And I also find as an additional layer that I am vegan, I became vegan because, you know, and then that's an austerity to really stick to it, unless I can get here milk from the Very rare. Szóval a főzés, én azt is lemondásnak tekintem, mert ugye bakták nem járnak étterembe, és akkor úgy magunknak kell otthon főzni, amikor kint lakunk. Meg a másik dolog, hogy én vegán lettem az itt ismert okokból kifolyólag, és akkor ez is egy lemondás, hogy ehhez úgy ragaszkodni. Persze kivételt képez, amikor itt olyan tejhez jutunk, ami Krishna völgyből származik. Anyone else? Valaki más? Something different. Valami más? Yes. Sankirtan or service can be sometimes difficult. Szolgálat, vagy a könyvosztás, az is lehet néha lemondás. Why? Miért? One thing is it might not be your nature, but if it's your nature, but to keep on continuously doing it for longer time, it also can be difficult. Vagy az van, hogy az embernek nem pont a természete, és akkor amiatt nehéz, vagy hogyha pedig a természete, akkor azt fenntartani hosszú időn keresztül, az egy lemondás. Maintenance is difficult. Fenntartani valamit nehéz. Doing one thing for 2 years. Csinálni valamit 2 éven keresztül. 5 years. 5 évig. 10 years. 10 évig. Prabhupada said the disease with you Westerners is that you always want to change. Prabhupada mondta, hogy veletek nyugatiakkal az a baj, az a betegségetek, hogy mindig mindent akartok változtatni. Gone are the days when someone did one profession for 40-50 years and then retired. Voltak olyan idők, amikor egy ember egy foglalkozást 40-50 éven keresztül végzett, és abból megy nyugdíjba. These days most people every 5 years, 10 years they change job or profession even. Napjainkban az emberek legtöbbike 5-8 éven belül munkát vált, és nagyon sok foglalkozása van egy élet alatt. I'm surprised if I meet someone who's been doing one thing for more than 10 years. Nagyon megdöbbenek azon, amikor valakivel találkozok, aki azt mondja, hogy már legalább 10 éve ugyanott dolgozik. Creation is easy, annihilation is easy, maintenance is tough. Ugye a teremtés az könnyű, a megsemmisítés az könnyű, de valamit fenntartani az nehéz. Because maintenance means goodness. Miért? Mert a fenntartás jelenti, hogy jóság. Passion, ignorance, easy. Szenvedély, tudatlanság könnyű. Goodness tough. De jóság az nehéz. It requires a certain type of lifestyle. Egyfajta életmódot követel meg. And the cultivation of a certain type of consciousness. És egyfajta tudati beálltottságot, vagy hogy egy megfelelő tudatállapotot kultiváljunk, ezt feltételezi. One austerity that I also feel is taking responsibility. Amit én tapasztalok, mint például egy lemondás, az felelősségvállalás. Taking responsibility for others. For felelősséget things, vállalni másokért, dolgokért. for things and then for people. Dolgok iránt vállalni felelősséget, de utána emberekre vállalni felelősséget. One man yesterday said to me on Vatsi, he said, I'm a manager. Volt egy fickó, aki tegnap a Váci utcában azt mondta nekem, hogy én egy menedzser vagyok. And I said, of things or people? Kérdeztem tőle, hogy dolgokat vagy embereket vezetsz. He said people. Mondta, hogy embereket. I said, that's tough. Mondtam, hogy az kemény. Managing things is one thing. Dolgokat menedzselni az egy dolog. Things do what they're told to do generally. Általánosságban beszélve a dolgok megcsinálják, amit meg kell csinálniuk. People much more difficult. De emberek sokkal bonyolultabbul működnek. And he said, yeah, totally. És akkor így nagyon egyetértett ezzel, de teljesen így van. And it's tough. És ez kemény. It's really not easy. Egyáltalán nem könnyű. And many austerities which we perform. Nagyon sok lemondás van, amit végzünk. So in relation to this story of Lord Brahma, Az Úr Brahma történetéhez kapcsolódva, Prabhupada gives a very beautiful purport. Prabhupada egy csodálatos magyarázatot ad. And I'm going to fast forward to the Hungarian. Könnyű élet. Easy life. Do we want an easy life? Akarunk egy könnyű életet?
Yes, of course we do. Persze, hogy akarunk. Who doesn't want an easy life? Ki nem akarna egy könnyű életet? Come on, we all want an easy life. Gyerünk, mindannyian könnyű életet I akarunk. want an easy life. Én is könnyű életet akarok. You know? But Prabhupada enlightens us. De Prabhupád felvilágosít bennünket. I remember once I was in Ireland, it was marathon time. Emlékszem, egyszer Írországban voltam, amikor maraton volt. I think it was 2010. I was in Dublin. Azt hiszem 2010-ben volt, Dublinban I volt. went there for 2 weeks. Ott voltam 2 hetet. And there's one very special thing about Ireland. És Írországnak van egy nagyon különlegessége. I thought England was bad. Azt gondoltam, hogy Anglia nem jó, In Ireland it rains every day. de Írországban minden egyes nap esik az eső. It's so rainy. Annyira esős. And so I was there for the marathon. I had 2 devotees with me. Ott voltam maraton idején, velem volt 2 másik bakta. One of them was brand new. Az egyikük vadi új volt, The other one was 50. a másikuk pedig 50 éves. And so they were on their own program, shall we say. És akkor mondhatjuk, hogy olyan saját programot csináltak. So and I had shipped 2 pallets of books to Dublin. És 2 raklapnyi könyvet hozattam Dublinba. And I quickly realized that these 2 devotees weren't going to really help me to finish these books. És nagyon gyorsan rájöttem arra, hogy ez a 2 másik bakta nem fog nekem sokat segíteni abban, hogy ezt ki legyenek osztva. And so we were staying in the temple there in central Dublin, and then I was walking to the street. It's called Grafton Street. I remember the És name. Dublin központjában laktunk, és akkor mentem ki a főutcára. Grafton Street, ez a neve a főutcának. It was a very competitive marathon. There were devotees all around the country doing big. És ez egy nagyon ilyen versenyszellemi maraton volt. Az egész országban nagyon sok bakta volt, akik nagyon jó eredményeket csináltak. And there was one devotee that I was competing with, you És know. volt egy konkrét bakta, akivel versenyeztünk. Chaitanya Vallabha was his name. Chaitanya Vallabhának hívták. And he was doing big. És nagyokat osztott. So I also had to do big. Szóval nekem is nagyot kellett osztanom. And it was. I remember in the mornings I was having breakfast, and every day we ate porridge with dates. És emlékszem, hogy egyik okay, reggel wasn't reggeliztem, és bad. minden reggel ugyanaz volt a reggeli, zapkás a datójával. But I remember I just had no appetite. De emlékszem, hogy nem volt semmi étvágyam. And if I ate, then I felt my stomach was just turning it around like a washing machine, you know? És emlékeztem arra az érzésre, hogy amikor ettem pár falatot, olyan érzés volt, mintha a gyomrom egy mosógép lenne, ami így kifacsarja az ételt. It was very painful. Nagyon fájdalmas volt. And I remember sort of pushing my trolley with 150 Bhagavad Gita and Veda books to the street, and it was like I was alone, it was raining, I had all these books and lots of unfriendly Irish people rushing down the street. It was Dublin. És akkor a kocsimba kihúztam 150 darab Bhagavad Gitát, védakönyvet, és akkor emlékszem arra, hogy ott álltam a főutcán egyedül, az esőben, és ezekkel a nem túl barátságos íremberekkel, akik ott rohangáltak el mellettem. And I remember I used to listen to Guru Puja on the way to the street. I just, plugged Emlékszem, in. hogy mindig úgy meghallgattam a Guru Puját, miközben mentem ki az utcára. I'm just trying to forget about the pressure that I was putting on myself to distribute all these books and just absorb in Prabhupada's glories. És emlékszem arra, hogy csak így próbáltam megfeledkezni arról a nyomásról, amit saját magamra raktam, hogy ki kell osztanom ezt a rengeteg könyvet, és akkor csak próbáltam elmerülni Prabhupádnak a dicsőségében. Anyway, so I was there for 2 weeks. Szóval ott voltam 2 hétig. And maybe it was around day 10, something like that. Vagy úgy mondjuk a 10. nap környékén jártunk. And I was falling behind Chaitanya Vallabha. És akkor Chaitanya Vallabha mögé kerültem. And that day was really tough. És az a nap az nagyon nehéz volt. And it was maybe 6 o'clock and I'd done 6 p.m. and I was leaving around 7:30 from the street, and I'd maybe done half of what my quota should be, what I should do in order to keep up. És már este 6 óra volt, és általában 7-kor mentünk el, és még csak a felénél tartottam a kvótámnak, a napi kvótámnak, amennyit meg kellett volna csinálnom ahhoz, hogy szinten tartsam az eredményemet. Why is it not happening? És akkor csak így ki voltam, hogy miért nem történik ez? I should just give up and go home. Csak föl kéne adnom, az haza kéne mennem. But then I can't go home.
De aztán valami megszólalt bennem, nem mehetek haza. That's like Arjun wanting to retreat from the battlefield. Ez olyan, mint amikor Arjuna vissza akar vonulni a csatamezőről. If my home time is 7:30, then how can I go home at 6? Hogyha 7:30-kor kell hazamennem, akkor hogy mehetnék haza 6 órakor? So then I thought I'd get some inspiration. Akkor gondoltam, hogy valahonnan szerzek inspirációt. And I just opened the second canto anywhere. És akkor felütöttem a második éneket. And this is the verse that came up. És ez az a vers, ahol kinyílt a könyv. So it really hit, this verse, the purport particularly really hit me. És ez a vers, de kifejezetten a magyarázat nagyon fejbe vágott. So this is most of the purport to this 2:9-24. 2:9-24-es vers. Ez a magyarázatnak a része. Sorry, it's there, yeah. Who can read this nice and loud? Ki tudná ezt felolvasni jó hangosan? Annak, aki vezekel, eltökéltnek kell lennie, hogy hazatér vissza Istenhez, és készen kell állnia arra, hogy ennek érdekében elviselje minden megpróbáltatást. Még anyagi gazdagságra és hírnévre is csak mit tehet szert az ember, ha szigorú lemondást végez, másképp senkiből sem lehet fontos ember ebben az anyagi világban. Miért ne vállaljuk mindezt inkább az odadószolgálat tökéletességének elérése érdekében? A gondtalan élet és a transzcendentális megvalósítás tökéletességének elérése két különböző dolog. Az Úr okosabb minden élőlénynél, s látni akarja, mennyi megpróbáltatást vállal a bakta az odadó szolgálat során. An easygoing life and the attainment of perfection in transcendental realization do not go together. A gondtalan élet és a transzcendentális megvalósítás tökéletességének elérése két különböző dolog. This purport, it filled me with, number one, this is a verse that it just opened at. Szóval ennél a versnél nyílt ki a könyv. So I felt Prabhupada was speaking directly to me. Úgy éreztem, hogy Prabhupád közvetlenül hozzám beszél. And the second thing is that it just filled me with this conviction and this faith. És feltöltött egyfajta meggyőződéssel és hittel. It's okay. This is hard. It was hard. But it's okay. Hogy kemény volt a helyzet, de ez így rendben is van. Because Krishna is looking at every single step that I take in his service. Mert Krishna minden egyes parányi lépést figyel, amit én az ő szolgálatában megteszek. And not just looking, but he's appreciating everything that I do for him. És nem csak figyeli, hanem értékeli, bármit is tegyek érte. Every endeavor I make for his pleasure is noted and appreciated. Minden egyes apró törekvés, amit én teszek az ő elégedettsége érdekében, azt észreveszi és értékeli. And he is looking to see how painstaking I am in his service. És azt figyeli, azt nézi, hogy mennyi nehézséget vagyok hajlandó vállalni az ő szolgálata érdekében. How ready am I to give to him? Mennyire vagyok hajlandó arra, hogy adjak neki. How much am I remaining within my comfort zone? Vagy mennyire maradok a komfortzónámon belül. We all have a comfort zone. Mindannyiunknak van komfortzónája. We all have to know where our comfort zone is. Mindannyiunknak tudnunk kell, hogy hol van ez a komfortzóna. Real progress, real advancement in Krishna consciousness comes when we step out of that comfort zone. A valódi fejlődés, a valódi előrehaladás a Krishna tudatban az ott történik, amikor kilépünk a komfortzónánkból. I didn't win that marathon. Nem nyertem meg azt a maratont. You might say, but it's okay. 2011, you know. But mindegy, a 11-est azt megnyertem. but the point is that was it wasted effort? De annak ellenére, hogy nem nyertem meg, ez csak ilyen elpazarolt erőfeszítés volt? Was it Krishna? Was it a failure? Hogy ez egy elbukás volt? In Krishna consciousness there is no such thing as failure. A Krishna tudatban nincs olyan dolog, mint kudarc. And these experiences just help me to come to terms with that success or failure as we see it in the material world. What does it mean? És akkor ez a tapasztalat segített ezt igazából tisztázni bennem, hogy
anyagi szinten a siker vagy a kudarc igazából mit is jelent. Everything is a flash in the pan, so insignificant, so temporary. Minden dolog, ami történik, az csak egy villanás, annyira jelentéktelen, annyira parányi. Yeah, 2011, I won the marathon. What does that mean? They say Jay for 30 seconds, you sit down and then life goes on. 2011-ben megnyertem a maraton, de mi az egész? Hát fölálltam, és akkor 20 másodpercig akkor Jai van, éjjeneznek, utána visszaülök a helyemre, aztán megy tovább az élet. What really transformed my heart? De mi az, ami igazából megváltoztatta a szívemet? To be honest with you, yeah, when I was out there, I was working hard for myself at one point. You were working for yourself? Yeah, I wanted to win the marathon. Szóval amikor ott kint voltam, és akkor próbáltam keményen dolgozni, de hogyha őszinte akarok lenni, akkor azt magamért csináltam, meg akartam nyerni a maratont. But I realized that wasn't helping me to become Krishna conscious. De rájöttem arra, hogy ez nem segít engem abban, hogy Krishna tudatossá váljak. The point of everything we do in Krishna consciousness is this should transform my heart and help me to become a lover of Krishna. Mert hogy bármit is tegyünk a Krishna tudatban, annak azt a célt kell szolgálnia, hogy segítsen megváltoztatni a szívemet, és közelebb kerülni Krishnához. This activity, whatever I'm doing, should help me to purify my heart, purify my consciousness, and become more and more attracted to the topics of Krishna. És bármilyen tevékenységet végezzek, az arra kell, hogy irányuljon, hogy megtisztítsa a tudatomat, megtisztítsa a szívemet, és egyre nagyobb vonzalom legyen bennem Krishnáról hallani. So then the way I began to do book distribution also changed. És az, ahogy én csináltam a könyvosztás, annak a módszere is megváltozott. I stopped wanting to win marathons. Abba hagytam ezt a dolgot, hogy így meg akarom nyerni a maratonokat. And I desired to serve my spiritual master in Prabhupada. És elkezdtem arra vágyni, hogy elégedetté tegyem a lelki tanítómesteremet és Prabhupádot. Activity was the same. A tevékenység az ugyanaz volt. Effort should be the same. A törekvésnek ugyanolyannak kell lennie. But the goal or the the intention different. De a szándék és a cél az más. Making sure that Krishna remained a central theme in whatever we do. Meg kell győződnünk arra, hogy Krishna marad mindennek a középpontja, bármit is csináljunk. So these austerities that we perform. Ezek a vezeklések, lemondások, amiket végzünk. Okay, because I remember when you're in that situation and you're doing all of these difficulties, you think, why am I doing this? Mert ugye amikor az ember a nehézségek közepette találja magát, akkor felmerül a kérdés, hogy miért csinálom én ezt az egészet? It's for Krishna. Krishnáért. Krishna, this is my offering from my heart to you. Krishna, ez az én felajánlásom neked a szívemből. And the more we're in that consciousness, Krishna, this is for you. És minél inkább, akkor ez kell, hogy legyen a tudatunkban, hogy Krishna, ezt neked ajánlom. The more and more that becomes a reality. Krishna, this is for you. És egyre inkább akkor valósággá válik, hogy Krishna, ez neked van. And that's Krishna consciousness. És ez Krishna tudat. That's devotional service. Ez odaadó szolgálat. Desiring to serve, satisfy Guru and Krishna. Vágyni arra, hogy szolgáljuk és elégedetté tegyük a Gurut és Krishnát. So this is tapa. Ez tapa. So tapa means austerity. Tapa lemondást jelent. Another meaning of tapa is heat. De egy másik jelentése a tapának az, hogy hő. So this heat, it burns our material desires. Ez a fajta hő, ez felégeti az anyagi vágyainkat. Krishna is not a sadist. Krishna is not a sadist. Sadist? Sadista. Krishna, ő nem egy szadista. Yeah. So it's not that he's just sitting there thinking, David, he's doing all of this hard stuff. He's going through so much pain. That makes me so happy. Szóval Krishna nem úgy áll hozzá a dolgokhoz, hogy hát itt van David, aki annyi nehéz munkát végez, és annyi nehézségemmel keresztül, és akkor Krishna ezt így nem élvezi. Nem azt mondja, jaj, de jó. Yeah, and he doesn't think, okay, let me put this obstacle in his way and that obstacle to make it even more difficult. És Krishna nem úgy gondolkozik, hogy akkor még ezt és ezt a nehézséget az útjába rakom, hogy még nehezebb legyen neki.
His point is that he just wants to see how much are we ready to invest in satisfying him. Hanem itt arról van szó, hogy Krishna csak akarja látni, hogy mennyire vagyunk hajlandóak erőfeszítést tenni annak érdekében, hogy elégedetté tegyük. When you really love someone, then you're ready to do anything for them. Amikor igazából szeretsz valakit, akkor kész vagy bármit megtenni érte. And Krishna just wants to see how much we've let him down. Szóval Krishna csak akarja látni, hogy mi a szándékunk, mert hogy mi cserbe hagytuk őt. We left him. Ott hagytuk őt. It's our duty, or the onus is on us. The pressure is on us to prove to ez him a mi kötelességünk, és nekünk kell ezt a felelősséget magunkénak tekinteni, vagy birtokolni, hogy nekünk kell bebizonyítanunk a számára. That we are real, that we're real and that we really want to serve him. Hogy valóban őszinte a felé fordulásunk, és hogy igazából akarjuk őt. So these austerities that we may perform, and there's various austerities, they are ultimately our ticket back to Godhead. Szóval ezek a lemondások, amiket végzünk, ezek végső soron akkor ilyen módon visszavisznek bennünket Istenhez. These will purchase the ticket which will allow us to see Krishna face to face. Ez megveszik nekünk azt a jegyet, ami végül lehetővé teszi, hogy lássuk is Krishnát szemtől szemben. Yeah, and that's what Brahma achieves here. This is one of the main messages of this story. Ez az, amit Brahma itt elér, ez ennek a történetnek az egyik fő üzenete. Yeah, that's what George Harrison says, right? In My Sweet Lord, I really want to see you. Ugye ez az, amit George Harrison is mondta, hogy drága Uram, nagyon akarlak látni téged. And Krishna just saying, I want to see how much. És Krishna pedig mondja, hogy én meg szeretném látni, hogy mennyire szeretnél látni engem. Yeah, he's not looking at how much we're giving, he's looking at what we keep. Krishna nem azt nézi, hogy mennyit adunk, hanem hogy mennyit tartunk meg magunknak. Okay. Yes, question. So for me, I have an example for me. For me, real austerity is book distribution. So my question is how the two things differ. Going deep in one thing that I like, and then obviously there will be some difficulties along that path. Doing it's one service I like, but there will be differences. Or starting, for example, for me, the situation which is hard for me, book distribution. So which gives what result? How the two are connected. Tehát itt számomra a legnagyobb lemondás ebből a tekintetből az a könyvosztás, és hogy hogyan van összekapcsolva az a kettő dolog, hogy mélyre menjek egy olyan szolgálatban, amit szeretek, és ott biztosan lesznek különféle nehézségek, versus az a másik, hogy elkezdek könyvet osztani, ami a komoly lemondás instant. Tehát, hogy hogyan kapcsolódik ez a kettő, milyen eredményt adnak. So first I'll say a general principle and then something a little more specific. Mondok egy általánosságot, és utána valami kicsit konkrétabbat is. We should, of course, engaging ourselves according to our traits, skills and abilities is good. Lefoglalni saját magunkat, a képességeink, a kapacitásunk szerint ez jó. If the facility is there. Hogyha ott van a körülmény. At the same time, doing something in our life which may not be so comfortable is no bad thing. Ugyanakkor csinálni valamit az életünkben, ami talán nem annyira kényelmes, ez nem egy rossz dolog. Because it's just a sign to Krishna that Krishna, okay, I have my comfort zone, but I'm ready to step out of that also for your pleasure. Ez egy jelzés Krishnának, hogy drága Uram, nekem van egy komfortzónám, de a te örömöd érdekében hajlandó vagyok abból kilépni. Yeah, so if your dreaded thing is Harinam, then I wouldn't say that you should become 24/7 Harinam devotee. If the dreaded thing, if you really dreaded, if the thing that you don't like the most. Hogyha mondjuk a Harinám az a dolog, amit igazából nem annyira szeretsz, akkor nem mondom, hogy legyél egy olyan bakta, aki napi 24 órát harinámoz. At least when I do book distribution, I can go out in civil clothes and I don't have to look like a devotee, walk around with, a bedsheet on, Vagy az ember gondolja, hogy jó, legalább amikor kimegyek könyvet osztani, akkor kimehetek
nyugati ruhába, és nem kell dótiba kimennem, hogy úgy nézzek ki, mint aki egy lepedőt tekert magára. But some. Valami. So that's general. Ez általánosságban beszélünk. A little more specific, book distribution has a very special place in our Krishna consciousness movement. Más szempontból a könyvosztás egy nagyon különleges helyet foglal el a Krishna tudatos mozgalmunkon belül. It's the family business. Ez a családi üzletünk. It's the basis upon which the Hungarian yatra specifically has been built. Ez az alap, amire a magyar játra épült. Kifejezetten ez az alap, amire a magyar játra fölépült. The floor that we're sitting on, standing on. Ez az a padló, ami most is Or the állunk. chairs, Vagy a székek, amin ülünk. the deities, A murtik. the whole temple Az egész templom. is built on book distribution. Ez egész, ez könyvosztásra épül. New Vrajadam, Krishna völgy. beautiful New Vrajadam, the devotees went there yesterday. Csodálatos új Vrajadam volt, tegnap ott bakták. You had a good time, right? Jó volt, nem? It's built on Miből épült? book distribution. Könyvosztásból. So it has a very special place in our Krishna consciousness movement and specifically in Hungary. Nagyon különleges helyet foglal el a Krishna tudatos mozgalmunkban, Magyarországon kifejezetten. There is a movement or a mood in our worldwide society Van egy mozgalom, vagy egy hangulat a világméretű mozgalmunkban, that you come, you chant, you dance, you have a good time with friends, and that's Krishna consciousness. Van egy ilyen elképzelés vagy hangulat, hogy az ember csak úgy jön, akkor énekel, táncol, jókat eszik, jókat beszélget a barátaival, és a Krishna tudat ezt jelenti. I'm not talking about Mate here. Nem rólad beszélek, hanem You know, tudod, hogy nem rólad beszélek yeah. most. Prabhupada said that I tricked you. Prabhupád mondta, hogy becsaptalak benneteket. I said I told you that come, chant, dance, eat, and be Krishna conscious. Mert mondtam nektek, hogy csak gyertek, énekeljetek, táncoljatok, egyetek, és legyetek Krishna tudatosak. But then he demanded so much from those sold out disciples. De mindeközben Srila Prabhupád nagyon sokat megkövetelt a tanítványaitól. And I'm not even saying asked, he demanded so much from És nem is mondom, hogy kérte őket, hanem követelt you tőlük. give your life. Adjátok az életeteket. You do whatever I tell you to do. Hogy azt csináljátok, amit én mondom nektek, hogy csináljátok. Forget about your comfort zone. Who cares about your comfort zone? You do the mission. You establish the Krishna consciousness movement. Felejtsétek el a komfortzónátokat, kit érdekel a komfortzónátok, csináljátok a missziót, mert hogy ő alapította meg a Krishna tudatos mozgalmat. Because this is ordained. Ordained? Mert ez el van rendelve. This is Prithvityachayata Nagaradigram. This is in scripture. This is Chaitanya Mahaprabhu's coming and the holy name spreading to every town and village. This is a prophecy. Mert ez egy jóslat, egy profécia, hogy az Úr Chaitanya eljött, és hogy minden faluba és városba el fog terjedni a szent név. And right now Prabhupada is saying you are part of this prophecy. És Prabhupád mondta a tanítványainak, hogy most ti részesei vagytok ennek a jóslatnak. And you have to engage and contribute to the manifestation of this prophecy. És nektek részt kell vennetek, és hozzá kell járulnotok ennek a proféciának a beteljesítéséhez. So there's a danger that we maintain people who come to Krishna consciousness as these outsider newcomers. Ennek van egy veszélye, hogy olyan helyzetben tartunk embereket, akik jönnek a Krishna tudatba, mint hogyha ilyen kívülállók lennének. Who dip in a little bit, dip their toe into the water and then back out again. Akik egy kicsit így bemártják a lábujjukat a vízbe, és utána visszalépnek. Do not have the opportunity to really partake in the mission. De nem adjuk meg nekik a lehetőséget, hogy igazából részt vegyenek a misszióban. Do not really have the opportunity to, and it's an opportunity to come out of the comfort zone, to give more than you're comfortable with, and feel and experience Krishna's amazing, wonderful reciprocation that comes from that. De igazából ki kell lépnünk a komfortzónánkból, bele kell ugranunk így a misszióba, és akkor meg kell tapasztalni, hogy akkor abból mi jön. And this is an opportunity. Ez egy lehetőség. And this is the greatest opportunity for us as members of this International Society for Krishna Consciousness. És ez a legfantasztikusabb lehetőség a számunkra, akik a Krishna Tudat Nemzetközi Szervezetének a tagjai vagyunk. But more and more the mood and the emphasis
can be on, and possibly is, on doing what you want to do and doing what feels okay to you. De ez egy veszély, hogy akkor a hangulat, vagy a fókusz az egyre inkább azon van, hogy mi az, amit valaki úgy könnyen csinál, vagy ami úgy a komfortzónán belül van. And like I said, I'm not saying that you should constantly feel pain. És ahogy említettem, nem arról van szó, hogy folyamatosan olyan dolgot kell csinálnod, ami úgy fájdalmas. But when you sacrifice for Krishna, you receive a type of reciprocation which you cannot get in any other way. De amikor te lemondást végzel, vagy önfeláldozást gyakorolsz Krishna érdekében, akkor egy olyan ízt kapsz, ami semmi másból nem jön. And the taste of that reciprocation is priceless. És ennek az viszonzásnak az íze, ez felbecsülhetetlen. There's nothing like it. Nincsen semmi, ami ehhez fogható lenne. And that gets addictive. És erre rá lehet szokni, addiktívvá lehet válni. And then you're ready to do whatever it takes to get that taste again and again and again. És az ember akkor hajlandóvá válik, hogy bármit megtegyen, csak azért, hogy ezt az ízt újra és újra megtapasztalhassa. If you don't take those steps, hogyha valaki nem teszi meg ezeket a lépéseket, if you give in to the personal tendency, and sometimes preachers will also encourage us to not really give ourselves. És hogyha igazából nem adjuk át magunkat, hanem csak úgy el vagyunk a saját zónánkban, és előfordulhat az is, hogy prédikátorok akkor arra bátorítanak bennünket. Then you may be cheating yourself and being cheated. Akkor lehet, hogy becsapod önmagadat, és ilyen módon mások is becsapnak téged. My question always is, if Prabhupada was standing right here, what would he want me to do? Nekem mindig az a kérdés merül fel bennem, hogyha Prabhupada itt állna, akkor mit kérne tőlem, hogy mit csináljak? Because everyone has their own opinions, but who is our ultimate acharya? The person that no one can argue with in the Krishna consciousness movement. Mert mindenkinek megvan a saját véleménye, de ki az a végső személy, ki az ácsárja, akivel senki sem vitatkozik. So if Prabhupada was standing right here and he's looking at me, he sees my heart, what would he want me to do? Hogyha itt állna Prabhupada és látná a szívemet, akkor mit akarná most, hogy mit akarna most tőlem, hogy mit csináljak? I could go on. Még tudom folytatni. But this should be something which we always remember in our lives. De ennek egy olyan dolognak kell lenni, amire mindig emlékezünk az életünkben. An easygoing life and the attainment of perfection in transcendental realization do not go together. A gondtalan élet és a transzcendentális megvalósítás tökéletességének elérése két különböző dolog. But that tough life is the best life. There's no taste like it. There's no experience like it. De amikor van egy nehéz élet, az a legjobb élet, és az abból fakadó ízhez nincsen fogható semmilyen más módon. The experience far outweighs the difficulties. Az élmény, vagy az abból fakadó tapasztalat, az bőven felülmúlja a nehézségeket. Otherwise, the danger is that you end up just licking the jar of the honey and don't actually experience the honey. Mert a veszély, ami fent áll, az, hogy csak a mézes üvegnek a külsejét nyalogatod, de nem nyitod ki a tetejét. Any questions? Kérdés ezzel kapcsolatban? Before we move on to the Chatushloki. Mielőtt folytatnánk a Chatushlokival. So these are the 4 fundamental verses of the Bhagavatam. Ez a Bhagavatamnak a 4 legalapvetőbb verse. Actually, they come from certain questions which Parikshit Maharaj asks, or which Brahma asks. Ez a 4 vers olyan kérdésekből fakad, amiket Úr Brahma tesz föl. I want to leave time for questions. I know some devotees have questions, so I want to leave some time at the end for questions. Szóval a végén szeretnék majd időt adni kérdésekre. Tudom, hogy bakták, van, akinek van kérdése. This is a deep topic, to be honest with you. Hogy őszinte legyek hozzátok, ez egy mélyebb téma. It requires personal study to really get your head around it all. Személyes tanulásra is szükség van ahhoz, hogy az ember igazából fel tudja fogni. The emphasis of this course is to summarize. Ennek a
Az előadás-sorozatnak a célja az, hogy összefoglaljuk. And then it requires you to go away and do your own study on these topics, of course. És a teljes megértéshez ahhoz is szükség van, hogy otthon egyénileg tanulmányozzátok a Bhagavatamot. Parikshit Maharaj asks these 4 questions. Parikshit Maharaj felteszi ezt a 4 kérdést. Brahma asks similar questions. That's why that conversation is being quoted here. Brahma is hasonló kérdéseket tesz föl, ezért idézik ezért van idézve az a párbeszéd. Yeah, so what are the material and spiritual forms of the Lord? Mik az Úr anyagi és lelki formái? Yeah. So before creation is Krishna, the Lord of the spiritual world. A teremtés előtt Krishna ő a lelki világnak az ura. And then the material form of the Lord after creation is the material manifestation. És az Úrnak az anyagi formája teremtés után, ez az anyagi teremtés. How do the material and spiritual energies of the Lord work? Hogyan működik az Úr anyagi és lelki energiája? Yeah. So the material energy is of course Maya. Persze az anyagi energia ez Maya. How does Maya function? Hogy működik Maya? Maya has a covering potency. Májának van egy befedő tulajdonsága. And then a throwing potency. Throwing. És egy ilyen taszító, vagy ellökő potenciája. So first of all, Maya Devi, she makes you illusioned into forgetting the idea that Krishna consciousness is the goal of life, or reducing that as a priority in your life. Először Maya Devi úgy elfeledteti velünk, hogy a Krishna tudat az az életnek a végső célja. Making you more and more attracted to the illusory energy. És egyre inkább vonzóvá teszi a számunkra az anyagi, illuzorikus energiát. Forget the idea that I'm not this body, I'm spirit soul. Felejtsük el ezt a koncepciót, hogy nem ez a test az énünk, és hogy örök szellemi lélek vagyunk. So more and more covering. Egyre több és több fedőréteget rak What rá. you knew once becomes forgotten. Az, amit korábban akartunk, ez feledés homályába merül. And then when the coverings are enough, then at a certain point, she pushes you into the river. És egy adott ponton, amikor már elég fedőréteg van rajtunk, akkor Mája belök minket a folyóba. Yeah. So how the material energy works? Hogyan működik az anyagi energia? Whatever appears to be a value, if it's without relation to Krishna, it's of no real value. Minden, ami értékesnek tűnik, de hogyha nincsen kapcsolatban Krishnával, akkor igazából értéktelen. Yeah, this is a key. Krishna is real value. Krishna a valódi érték. How does the Lord utilize his different energies? Hogyan használja az Úr a különféle energiáit? Yeah, so what are the Lord's activities in relation to the material world? Mik az Úr tettei az anyagi energiával kapcsolatban? Krishna is in everything, at the same time is outside of everything. Krishna egy időben van jelen mindenben, és létezik mindenen kívül. And how may I be instructed to discharge my duties? Hogyan kaphatok utasítást arra, hogy hogyan végezzem a kötelességeim? So Krishna's explaining that only if you practice devotional service can you overcome the material energy. Krishna mondja, hogy csak akkor, hogyha odaadó szolgálatodat végzed, akkor tudsz felülemelkedni az anyagi energián. So these are the questions, and then we have the 4 answers. És ezek kérdések hangzottak el, és utána van rá 4 válasz. So these 4 verses are the verses of the Chatushloki Bhagavatam. Ezek a versek a Bhagavatam Chatushlokiának a versei. Good verses to know, to remember if you can. Ezek nagyon jó versek, amiket érdemes megtanulni, emlékezni rájuk. They are split by the acharyas into these 3 sections: Sambandha, Abhideya, Prayojana. És az ácsárják akkor 3 részre osztják ezt a 4 verset. Sambandha means pertaining to our relationship with Krishna. Sambandha azt jelenti, hogy az a tudás, ami a Krishnával való kapcsolatunkról szól. Abhideya means the practice. Okay, so we know that we're servant of Krishna. What do we do about it? Abhideya az gyakorlatot jelent, amikor már tudjuk, hogy Krishna szolgái vagyunk, akkor mit kezdünk ezzel? And then Prayojana is the goal of life, love. Prayojana pedig az életnek a célja. Love of God. Isten szeretet. Yeah. So
First two verses are in relation to Sambandha. Az első két vers az Sambandha. The last verse is all about Abhideya. A középső vers az Abhideya. It's saying how one should never tire of searching for the Supreme. Ami arról szól, hogy az embernek sohasem szabad belefáradnia az abszolút, a legfelsőbbnek a kutatásába, keresésébe. In any situation, in every situation, one is searching for Krishna. Bármilyen helyzetben, bármikor az embernek keresnie kell Krishnát. Like Parikshit Maharaj, he was called the examiner. Parikshit means the examiner. He was always looking for Krishna. Parikshit Maharajnak ugye ez volt a neve, hogy Parikshit, ami azt jelenti, hogy az, aki mindig kutat, mindig keres. So a sincere devotee is always searching for God. Ez egy őszinte bakta, ő mindig Istent keresi. And then finally, prayojana, the goal. És végül ott van a negyedik vers, a cél, prayojana. The meaning, this is the third verse. Ez a harmadik vers. And it refers to the goal of life. És ez az élet céljára vonatkozik. This is condensed. Ez össze van sűrítve. You will read the verses and you will think, my God, how do I get Krishna's lila from this? Az ember elolvassa ezt a 4 verset és gondolja, hogy Úristen, a kefteléseket ebből hogy tudom kivenni. That's why Krishna gave it to Brahma. Ezért volt az, hogy Krishna ezeket a verseket Brahmának adta. Because he's intelligent enough to decode it and understand the entire Bhagavatam from just these 4 verses. Mert ő elég intelligens ahhoz, hogy dekódolja ezeket a verseket, és az egész Bhagavatamot megértse ebből a 4-ből. The acharyas also spend a lot of time decoding these 4 verses and bringing them to life, helping us to understand them. Az ácsairák is nagyon sok időt töltöttek azzal, hogy dekódolják számunkra ezeket a verseket, hogy értelmezzék nekünk, és úgy életre keltsék őket. But the entire conclusion of Vaishnava theology, everything is contained in these 4 verses. De a Vaishnava teológia konklúziója és lényege ebben a 4 versben minden benne van. Any questions on the Chatushloki? Van bármilyen kérdésetek a Chatushlokiról? I haven't really gone into it in much detail. Nem mentem bele a részletekbe egyáltalán. I really encourage devotees who are inclined to get into it. Nagyon bátorítalak benneteket, hogy akinek van rá hajlama, akkor az tanulmányozza mélyen ezeket a verseket. Hare Krishna. Now, yes. What books of the previous acharyas talk about these verses? Any commentary, all of the commentaries, Vishnu Chakri Thakur, Jiva Goswami, Sanatana Goswami, these verses are seminal verses. Everyone, they get into detail. Nagyon sok ácsárja beszél erről, ezekről a versekről részletesen. They're well covered everywhere. Just technical. Okay, so from these 4 verses, Ebből a 4 versből we've spoken about how there's 10 key themes of the Bhagavatam. beszéltünk arról, hogy a Bhagavatamnak van 10 fő témája. Yeah, so we've been through this before. Ezt volt már egyszer, hogy átbeszéltük. I just wanted to have it on paper for you all, so you have it written down. Csak szerettem volna, hogy ez nektek papíron is meglegyen. So these are the 10 topics of the Bhagavatam. Ez a Bhagavatamnak a 10 témája. We said how Canto 1 is. What's the theme of Canto 1? Mi az első éneknek a témája? Yes. Adhikar, yeah? So it's Adhikar Tattva. Adhikar. And then Canto 2 is? És a második ének? Yes, Sadhana. Második a Sadhana. Then Yo is Yo. And then Canto 3 is Sarga. És a harmadik ének, az pedig Sarga. Why is Canto 3 Sarga? Miért van az, hogy a harmadik énekben van szó teremtésről? Because we have the conversation, for example, between Devahuti and Kapila Muni.
Mert például ott van Devahutinak és Kapila Muninak a beszélgetés. Sankhya philosophy, Ez Sankhya filozófia. getting into the details, elemental creation. Ugye az elemi teremtés, ugye belemenni a részletekbe. Vidura and Maitreya, beginning of the third canto, they get into parts of this elemental creation. Vidura és Maitreya ugye az elején akkor elkezdenek beszélgetni az elemi teremtésről, belemennek a részletekbe. Canto 4 is Visarga, secondary creation. A negyedik ének az viszarga vagy másodlagos teremtés. Yeah, so we hear about the progenitors. Hallunk az ősnemzőkről. Daksha, he's a progenitor. Daksa ő egy ősnemző. He has the Haryashvas, 10,000 sons. Van 10,000 fia hajrasvák. He has the Haryashvas, 1,000 sons. Akkor 1000 fia. He has many, many sons. Why? Because his duty is to populate the universe. Nagyon sok fia van. Miért? Mert az a szolgálata, hogy benépesítse az univerzumot. This is the secondary phase of creation, Ez a teremtésnek a második fázisa, which Brahma oversees. amelyért Brahma felelős. Then Brahma has Swayambhuva Manu, who gets married to Shatarupa. Aztán ott van Brahmának a fia, Vajvasvata Manu. Swayambhuva Manu. Swayambhuva Manu. And Aki Shatarupát veszi a feleségül. right. And so they procreate. És akkor ők is utódokat hoznak So világra. that's in the fourth canto. Ez benne van a negyedik énekben. Then in the fifth canto, Sthanam, Aztán ott van az ötödik ének, az ötödik ének. many different planets are described. Nagyon sok bolygóról olvasható. And those planets are all systems or environments in which living entities can evolve their consciousness. És ezek a bolygók, ezek mind olyan rendszerek vagy környezetek, ahol a feltételekhez kötött lelkek tudják fejleszteni a tudatukat. As an example, in the fifth canto, chapter 26 is all about the hellish planets. Például az ötödikének 26. fejezete az nem szól másról, mint a pokoli bolygókról. What are the hellish planets about? Miről szól ez a fejezet, hogy pokoli What bolygók? kind of a loving God creates hellish planets? Milyen szerető Isten az, aki pokoli bolygókat hoz létre? Why? Miért? It's all to evolve the consciousness. Mind azt a célt szolgálja, hogy fejlődjön tőle a tudat. Krishna gives messages in so many ways. For example, don't eat meat. Krishna annyiféle módon ad üzenetet vagy jelzést. Például ott van, hogy ne egyél húst. But if someone persists, then he'll teach them in another way, and then eventually, okay, go to an environment where you're mistreated. És akkor hát Krishna sok visszajelzést ad, de hogyha valaki ezeket nem veszi figyelembe, vagy nem veszi tudomásul, akkor olyan helyre kerül, ahol vele is rosszul fognak bánni. And then it will go deep. És akkor az a tanítás az mélyre megy. And the consciousness will evolve. A tudat pedig fejlődik tőle. So this fifth canto, Sthanam, various planetary systems which are there to evolve the consciousness is described. Az ötödik énekben sok bolygóról van leírás, amik mind azt a célt szolgálják, hogy fejlődjön a tudat. Canto 6 is Porshanam, protection. Hatodik ének a védelemről szól. We see Ajamil, we see Vritrasura, the Lord is protecting his devotees, so wonderful. Látjuk Ajamilnak a történetét, Vritrasurának, az Úr mindig megvédelmezi a baktáit. Canto 7 is Uttaya, is creative impetus. A hetedik ének a teremtő impulzusról vagy indítékról szól. Lust and greed are the impetuses for creation. A kéj és a mohóság az a teremtésnek a mozgatórugói. The world, our material world, is revolving around sex life. Az egész anyagi világ a szexuális élet körül forog. Pumsastriya maithuni bhavametam tayor mithog hirdaya grantimahu aho griha shetra sutaptavitai janasya mohoyam aham mameti. So this verse from Rishabdev to his 100 sons. Rishabdev ezt a verset mondja el a fiainak, a 100 fiának. So it says the Pumsastriya, the connection between man and woman. Azt mondja, hogy a férfi-nő közötti kapcsolat it creates a knot in the heart. Egy csomót hoz létre a szívben. Like the Gordian knot. You've heard of the Gordian knot?
Gordiuszi csomóról már hallottatok? Yeah, so people tried to, the challenge was to untie this knot. Ugye az volt a kihívás, hogy ki az, aki ki tudja bogozni ezt a And csomót. so many people came to try and untie this knot. Impossible. De annyian jöttek, hogy próbálják kibogozni a Gordiuszi csomót, de lehetetlen volt. Eventually, what's the solution? Who comes along? Végül mi volt a megoldás? Ki az, aki megérkezett oda? Alexander the Great. And what does he do? Nagy Sándor mit csinált? He takes his sword. It wasn't a pair of scissors type of knot. He takes his sword and he chops. Fogta a kardját és elvágta a csomót. Same thing, this knot in the heart. Bhagavatam talks about the connection between man and woman. It's a knot in the heart. Bhagavatam is beszél erről, ugyanez a dolog, hogy férfi és nő között, akkor lesz egy ilyen csomó a szívben. Aho, griha, kshetra, sutta, apta, vitair. This knot in the heart, this connection between man and woman leads to Ez a csomó, ami a férfi és a nő között a szívben van, ez mihez vezet? griha, house, Házhoz, kshetra, field, területhez vagy mezőhöz, amiben az ember cselekedeteket hajt végre. sutta, children, Gyerekek, apta, relatives, rokonok, vitta, wealth. gazdagság. So these things expand from this one knot in the heart. Mindezek a dolgok ebből a szívben lévő csomóból fakadnak. And then one falls into this consciousness of janasya mohoyam aham mameti aham ma'ai me and mine. És akkor az ember ezeknek a következtében beleesik ebbe a tudatállapotba, ami azt jelenti, hogy én és enyém gondolkozás. Beginning is the knot in the heart. That's the first domino. De az első lépés ebben a sorozatban az a csomó a szívben, szóval az a dominó, az első dominó. Strong story, but I'll tell it anyway. It's Prabhupada. Elég erős történet, de el fogom mondani, mert ez Prabhupádtól jön. Once there was an Indian man and he came to Prabhupada. Volt egyszer egy indiai férfi, és oda ment Prabhupádhoz. And he was telling Prabhupada, Prabhupada, here is my car. Mondta az indiai Prabhupádnak, hogy Prabhupád, itt van az autóm. Here is, and I live in this area, very beautiful area, big house, describing to Prabhupada. Ezen a területen lakom, egy nagyon csodálatosan szép házban. And then he brought his wife, this is my wife. És akkor mondta, hogy itt van a feleségem, elhozta magával a And look, feleségét. these are my daughters. És nézd, Prabhupád, ezek az én lányaim. And Prabhupada said, he looked him and he said, this is my sex life. És Prabhupád így ránézett, és mondta, hogy ez az én szex életem, szexuális életem. So, it's Bhagavatam. This is Bhagavatam. And who represents all of this? Ki az, aki mindezt képviseli? Hiranyakashipu. Hiranyakashipu. So this is the creative impetus. This is Canto 7. Ez a teremtő indíték. Is that a good translation? Canto 8. 8. ének. Manus. 14 manus in a day of Brahma. 14 manu van Brahmának egy napján belül. Yes, so we hear about Vamana and Bali Maharaj. Vámana és Bali Maharaj történetét hallhatjuk. The churning of the milk ocean. A tejóceán kiköpüléséről hallhatjuk. All under the governorship of various manus. Különböző manuk irányítása alatt. So these manus are described in the 8th canto. Ezekről a manukról a 8. énekben hallhatunk. Ishanukata, this is canto 9. Isánukata, az 9. fejezet. We have, so talks about Isha, Ishvara, Krishna, the Lord. Ezek olyan beszélgetések, amik Ishvaráról, Krishnáról szólnak. There's a mini Ramayan here in the 9th canto, 2 chapters all about Lord Ram. A 9. énekben van egy tömörített Rámayan, 2 fejezet, az Úr Rámáról hallhatunk. We hear about Parshuram. Hallunk Parasurámról. And then the second half of the 9th canto is all about the descent or the ancestors of Krishna, Krishna's lineage. És a 9. ének második részében pedig Krishnának az őseiről vagy családfájáról hallhatunk. The first half of the 9th canto is the Sun dynasty, Lord Ramachandra. A 9. ének első része az a Nap dinasztia, Úr Ramachandra. Second half is a Moon dynasty, Krishna. A második fele pedig a Hold dinasztia, ami pedig Krishna. And then ultimately at the very end of the 9th canto, it heralds the arrival of Krishna.
És végül a 9. ének végén ugye be van harangozva Krisnának a megjelenése. That is Ishanukata. Ez az Isha Anukata. Canto 10, Ashraya, A 10. ének Ásraja, the supreme shelter. a legfelsőbb menedék. Who is? Aki pedig Krishna. Krishna. Yeah, so we hear about the name, form, qualities, abode, associates, and pastimes of Krishna. Hallunk Krishnának a nevéről, formájáról, kefteléseiről, barátairól. We get Krishna's address. The 10th canto gives Krishna's address, his home address. A 10. ének így felöltözteti Krishnát. We get his phone number. Megkapjuk a telefonszámát. A címét megkapjuk. Az address. Sorry. Szóval Krishnának megkapjuk a címét, megkapjuk a telefonszámát. Yeah, we understand who his friends are. Megértjük, hogy kik a barátai. Yeah, and we get to know his schedule. Megismerjük az időbeosztását. We get to know his mind. Megérthetjük az elméjét. Any other scripture which gives this much insight into God? Van-e bármilyen más szentírás, ami ilyen mértékű bepillantást ad Isten életében? Nowhere. Sehol nincs ilyen. Canto 10, 11, Mukti, 11. ének, Mukti, liberation. felszabadulás. So this is basically Uddhava Gita. Ez gyakorlatilag az Uddhava Gita. Krishna is teaching Uddhava how to be in this world, but to remain unaffected by the material energy. Krishna arra tanítja Uddhavát, hogy hogyan tud úgy létezni ebben az anyagi világban, hogy ne legyen hatással rá az anyagi energia. Because basically Krishna is preaching to Uddhava, he wants him to become a sannyasi. Gyakorlatilag Krishna Uddhavának azért prédikál, mert szeretné, hogy szannyászivá váljon. And therefore he's teaching him how to be liberated from material influence. Ezért arra tanítja őt, hogy hogyan tud megszabadulni az anyagi hatástól. Yeah. Canto 12 finally is Nirodha, annihilation. A 12. ének végül a megsemmisítésről szól, megsemmisülésről szól. We hear about the annihilation of the body, Hallunk a testnek a megsemmisüléséről. annihilation of the universe, Az univerzum megsemmisüléséről. annihilation of the false ego, A hamis egónak a megsemmisüléséről. and ultimately the annihilation of Parikshit Maharaj. És végső soron Parikshit Maharajnak a megsemmisüléséről. As was predicted after 7 days of hearing Bhagavatam, or 6.5, and then another half, Taksha comes and bites Parikshit Maharaj and he burns. És ugye, ahogy ez a jóslatban is állt, akkor 7 nap után, vagy 6 és fél plusz fél nap után Taksak jön, és felégeti Parikshit Maharaj testét. So that is the 10 main topics. Ez a 10 fő téma. Yeah. And as we said before, each canto has a predominant theme. És ahogy beszéltünk róla, minden éneknek van egy uralkodó témája. But for example, this protection is there in the 7th canto as well with Prahlad Maharaj. Ugye például a védelemről, amiről ott beszéltünk, ez a 7. énekben is megjelenik témaként Prahlad Maharaj történeténél. Yeah, there's Ashraya in the 7th canto. The Lord provides shelter. Az Ásraja téma, az is megjelenik a 7. énekben, hogy az Ubur menedéket ad. So the other themes are also there. A többi téma is jelen van. But predominantly this theme is about the creative impetus. De túlnyomó részben ez az ének a teremtő indítékról szól. Okay. Moving on. Folytatjuk. Last slide Utolsó képkocka. of the 2nd canto. A második ének utolsó kockája. And Marty has a question. Sure. Please. So, why the Canto 5 is named, or like, mentioned, like, for example, here in database, it's Canto 5, the creative impetus. Yes. Yeah. And other things also. Sorry? Other things also, like liberation is 9th canto. Like, this 9th canto is called liberation. Like, and Yeah. So how? and the withdrawal of the cosmic creations is 8th canto. So it's So this is 9 Lord's incarnations. I'll look into it. Megnézem, hogy mi lehet. Yeah, sure. I'll look into it.
Megnézem. Who gave this kind of, like which canto is what? Prabhupada. Prabhupada. Ez Prabhupádtól van. But I'll look into it. De utána fogok nézni. Anyone else? Anything? Valaki más? So, stand maintenance, what did you say exactly that, like the cosmic, something you said that Various planets. Various planets are environments through which an individual's consciousness can be purified. A különböző bolygók az olyan különböző környezeteket teremtenek, ahol az élőlényeknek a tudata az meg tud tisztulni. So, yeah, the various planets, they have certain environments. Those environments play a certain function. Különböző bolygók különböző környezetet biztosítanak, és ezek a környezetek különböző funkciót töltenek be. For example, if you eat a lot of meat, Például, hogyha túl sok húst eszel, then there's a specific hellish planet called Kumbipak. akkor van egy konkrét pokolbolygó, ez a Kumbipak bolygó. Not a very pleasant place. Nem túl kellemes hely. Because there, Azért, mert ott, if you've been a naughty person, hogyha egy rosszul viselkedő személy voltál, then you are placed into a vat of boiling oil. akkor egy edényi sistergő olajba tesznek. And basically you're fried alive. Gyakorlatilag élve fognak megsütni. But the point is to learn. De a célja az az oktatás, vagy tanulás. It's a very final destination. Ez már egy nagyon végső úti cél. Krishna tries so many ways to try and help people. Krishna rengeteg módszert és dolgot kipróbál, hogy próbáljon segíteni embereknek. So many different ways in explaining to someone that the way you're behaving right now is not good. Please reform. Krishna annyiféleképpen próbálja a tudtukra adni az embereknek, hogy ahogy most viselkedsz, ez elfogadhatatlan, kérlek változtass rajta. And then he continues. Aztán pedig folytatja. So then Krishna tries another way of explaining to him this is not good. Aztán Krishna próbál egy másik módszert, ahogy próbálja megmagyarázni, hogy nem jó. And then a little louder. Aztán egy picit hangosabban próbálja And mondani. then louder and louder and louder. És aztán hangosabban és hangosabban. What can he do? He's a teacher. Mit lehet tenni? Krishna egy tanár. He set up a system to train. Létrehozott egy oktatási rendszert. And the very, very, very final option is this. What can we do? És a legutolsó opció az ez. Mit tehetnénk? Let us not be in the... we've probably been in these positions before, you know. Lehet, hogy mi saját magunk voltunk korábban ezekben a helyzetekben. Good thing we can't remember. Az jó, hogy legalább nem emlékszünk rá. Otherwise it will be a very harrowing life to have all these memories. Nagyon zaklatott életünk lenne, hogyha mindezek az emlékek ott lennének. That's why we forget the specifics, the impression is left. Ezért van az, hogy a konkrétumokat elfelejtjük, de a lenyomat az nyomot hagy. But the best is to learn through hearing. De a legjobb, amikor a halláson keresztül tudunk tanulni. Second class person will learn through observing others. A másodrendű személy abból tanul, hogy megfigyel másokat. Third class person will learn through instruction. A harmadik kategóriába tartozó személy instrukcióból, utasításból tanul. Fourth class person will learn through experience. A negyedrangú személy tapasztalatból tanul. And fifth class person, and sixth class person, and seventh class person, and 10th class person, Prabhupada said, experience again and again and again and again. Hare Krishna, what to do? De az 5-öt, 6-od, 7-et, 8-at, 9-et, 10-rangú személyes Srila Prabhupada mondja, ő tapasztalatból sem tanul. The quicker we learn, the better. Minél gyorsabban tanulunk, annál jobb. Yeah. So it's not creation and annihilation, but maintenance. Which? I mean, it's maintenance, like not the creation, not the annihilation, but maintenance. Yeah. So what's going on here? What's going on here, and various planetary systems which are in place. That's what's described.
Szóval itt arról van szó, hogy milyen fajta bolygórendszerek léteznek, itt az kerül leírásra. Okay, I'm just going to do this slide. You sure? One thing, quick, just you said, what is it? Yeah, creative impetus for is it? So that means lust. Lust and greed. Ugye a teremtő indíték, Represented by Hiranyakashipu. teremtő indíték ugye jelenti, hogy kéj és mohóság, amit Hiranyakashipu képvisel. So it's a soft expression for lust and greed. Ez egy elég lájtos kifejezés a kéjre és a mohóságra. Lord Brahma, he saw that the difficulties that come with union between man and woman, meaning children, was putting people off of coming together and procreating. Brahmának az volt a tapasztalata, hogy az a sok nehézség, ami a gyerekneveléssel járt, ez elvette a kedvét a férfiaknak és a nőknek attól, hogy gyereket nemzenek. And therefore he created a great pleasure for a few seconds coming from sexual union. Ezért Brahma teremtett egy nagyon erős élvezetet, ami néhány másodpercig tart, amikor valaki gyermeket nemz. Which would be enough impetus for people to come together, procreate and therefore populate the universe. Ami elég indíték arra, hogy a férfi és nő egyesüljön, hogy teremtsenek, vagy utódokat hozzanak létre. And it's that few seconds Ez a néhány másodperc, that the whole world is crazy after. amiért az egész világ megőrül. Okay. So finally, I just wanted to say a few words on Vedic revelation, the depth of it. Végül a védikus kinyilatkoztatásról annak mélységéről szeretnék néhány szót szólni. So Bhakti Tirtha Maharaj, he went on national TV. Bhakti Tirtha Maharaj a nemzeti tévében szerepel. And he said, I challenge anyone. Mondta, hogy bárkit kihívok. He said, if you can show me a theology, mondta, hogy ha tudtok nekem olyan teológiát mutatni, a philosophy, egy olyan filozófiát, which is deeper than the Vedic revelation, ami mélyebb lenne a védikus kinyilatkoztatásnál, in any way, shape or form, bármilyen módon vagy formában. if it has more insight, then I will convert to that religion right here, right now. Mondta, hogy ha több bepillantást nyújt a valóságba, akkor én itt és most megtérek arra a vallásra. So what we have here is unrivaled. Amivel nekünk dolgunk van, vagy amivel mi rendelkezünk, ennek nincsen párja. Obviously no one was successful in converting Bhakti Tirtha Maharaj, right? Természetesen senkinek nem sikerült Bhakti Tirtha Maharajot más vallásra téríteni. Chapter 10 of the second canto is called The Answer to All Questions. A második ének 10. fejezetének az a címe, hogy válasz az összes kérdésre. So this knowledge is eternal. Ez a tudás az örökkévaló. It's relevant in all time, place and circumstances. Minden helyidő körülmény szempontjából releváns. It's not relative wisdom. Nem ilyen viszonylagos valóság. It's comprehensive. Nem viszonylagos bölcsesség, hanem átfogó. The Vedic literatures cover every field of knowledge that you can imagine. A védikus tudásrendszer minden ágát lefedi a tudástárának. Number 3, the beauty. Harmadik aspektus, hogy szépség. The poetry. Költőiség. The beautiful descriptions. Csodálatos leírások. When you enter into it, the love that the Bhagavatam evokes. Hogy amikor belelépsz abba a szeretetbe, amit a Bhagavatam megnyit, vagy megidéz. The softening of the heart. A szívnek a megpuhulása. This is the Bhagavatam. Ez a Bhagavatam. And there's nothing more beautiful. Semmi sincs, ami olyan csodálatos, szép lenne. And the auspiciousness. És ott van a kedvezőség. You know, has anyone ever heard of Jeremy Bentham? He came up with this idea of utilitarianism. Jeremy Bentham előállt ezzel a
utilitarianizmussal. Hallottatok-e már róla esetleg? So his phrase was the greatest good for the greatest number. This is what's best. What to do in life, whatever brings about the greatest good for the greatest number. Neki az volt az elmélete, hogy mit csináljunk az életben, azt csináljuk, ami a legtöbbeknek a legnagyobb jót csinálja. But the Bhagavatam's proposal is bringing about the ultimate good for everyone. De a Bhagavatamnak az a javaslata, hogy a végső javát szolgálja, azt kell csinálni, ami mindenkinek a végső javát szolgálja. This is the key through which humanity can be ultimately benefited. Ez az a kulcs, amiből végső soron az egész emberiség fejlődni tud, vagy ami az egész emberiség javát szolgálja. When Srila Prabhupada went to America Egyszer Srila Prabhupada ugye elment Amerikába with the Bhagavatam, a Bhagavatammal. then he had a little flyer that he created. Volt egy szórólap, amit akkor megcsináltatott. And the title on this little flyer, És ezen a pici szórólapon az volt a cím. it was Śrīmad-Bhāgavatam, India's message of peace and goodwill. És ez volt a felirat, hogy a Śrīmad-Bhāgavatam, India üzenete a békéről és a jó szándékról. Yeah. So this is the Bhagavatam. Ez a Bhagavatam. It's really bringing about auspiciousness in the world. Ez a Bhagavatam, ami az egész világban ezt a kedvezőséget megidézi. So, and as one verse in the Bhagavatam says, that this will be accepted by purified men who are thoroughly honest. És egy másik helyen ezt olvassuk, hogy ezt el fogják fogadni azok a megtisztult személyek, akik őszinték. So, we should really accept this Bhagavatam in our hearts. Nekünk mélyen be kell fogadnunk a szívünkbe a Bhagavatamot. Make this a key centerpiece in our lives. Életünk középpontjának kell lenni a Bhagavatamnak. Never allow a day to go by where we don't connect with Bhagavatam. Nem szabad megengednünk, hogy akár egy nap is elteljen az életünkből úgy, hogy nem kapcsolódunk a Bhagavatamhoz. Learn verses from the Bhagavatam. Tanuljunk verseket a Bhagavatamból. Pray that the Bhagavatam can become one with our heart. Imádkozzunk azért, hogy a Bhagavatam egyé váljon a szívünkkel. And share this Bhagavatam with others. És osszátok ezt a Bhagavatamot meg másokkal. So, in this second canto, ebben a második énekben, interesting, we have covered, a következő témákról beszéltünk. as we said, superiority of bhakti, ahogy mondtuk akkor a bhakti felsőbbrendűségéről, creation, teremtésről, and today Parikshit Maharaj's questions, not all of them are answered yet. És ugyan mai napon akkor Parikshit Maharaj kérdéseiről volt szó, amiből még nem került minden megválaszolásra. But Shukadev Goswami continues into the third canto. De majd Shukadeva Goswami folytatja a válaszok megadását a harmadik énekben. With more perfect answers to perfect questions. Még több tökéletes kérdéssel és tökéletes válasszal. So we should also continue. Mi is folytatjuk majd. I don't have any dates for you yet about when the third canto will carry on. Nincsenek még dátumok arról, hogy mikor fogjuk folytatni a harmadik éneket. Summertime is a busy time, lots of different things going on. A nyári időszak nagyon sűrű, nagyon sok különböző tevékenység zajlik. So I don't really like to have, 1 week on, 2 weeks off, 2 weeks on, 1 week off. Nem szeretem azt, amikor van egy hét, aztán kimarad egy másik, vagy van 2 hétig, aztán kimarad 2 hét. So we will continue probably in September time, but I'll be in touch about it. Körülbelül szeptemberben fogjuk folytatni, de majd még kapcsolatban maradunk. Are there any questions? Van-e valakinek kérdése? We only have, I plan to leave a little more time, but there's 5 minutes. 5 perc van még hátra. Yes. You mentioned about this Brahma Vimohana, that you said that, so something like this, I don't know if I understood properly, that Brahma remembered that he committed a mistake or something.
became proud. But wasn't like creation before this Brahma Vimohana? Csak annyi, hogy ugye említett Ānanda Caitanya ezt a Brahma Vimohana lilát, hogy a Brahmára Bolyatén Pásztor hirdetett elnöke, és hogy az nem, hogy ugye, mert hogy büszke lett, hogy emlékezett arra, de hogy a teremtés az előtte volt ennek a teremtés. Yeah, and that's why I mentioned when I was saying it that time is cyclical. Ezért mondtam, hogy az idő ciklikus. Yeah, and so it may be that Brahma was also a Brahma in a previous life. Elképzelhető, hogy Brahma előző életében is Brahma volt. Previous creation. Korábbi teremtés. And therefore remembered. És így ilyen módon emlékezett. That last time round I made this mistake. Hogy a múlt alkalommal ebben a helyzetben elkövettem ezt a hibát. I looked at Krishna and I mistook him to be an ordinary little boy. Ránéztem Krishnára, és azt gondoltam, hogy ő csak egy közönséges kisfiú. Please don't let me make that stupid mistake again. Kérlek, ne engedd, hogy ezt az ostoba hibát újra elkövessem. Let me understand that he's my Lord, he's my master, and worship him with all my heart. Kérlek, segíts megértenem, hogy ő az én Uram, és segíts abban, hogy teljes szívemből imádhassam. And what's a key thing which may stop us from doing that is pride. És a fő dolog, ami ezt megakadályozhatja, hogy így tegyünk, az a büszkeség. I don't want to surrender to someone else. Nem akarok valaki másnak meghódolni. I want to be God. Én akarok lenni Isten. Or at least like God. Vagy legalább olyan, mint Isten. Why do I need to surrender to someone? Miért kéne nekem meghódolnom bárkinek? So this psychology is very pernicious. Is very? Dangerous and gets into the cracks of our consciousness. Ez a mentalitás ez nagyon veszélyes, és a tudatunk réseibe beférkőzik. And so this example also, Indra is a very good example because he's someone who's a repeat offender. Ugye Indra is egy nagyon jó példa, mert ő egy olyan elkövető, aki ismételten követel bűnöket. Again and again he offends Krishna. Újra és újra és újra megbántja, megsérti Krishnát. Krishna gives him another chance. Krishna mindig ad neki egy újabb esélyt. Still, you always hear Indra popping up. De halljuk újra és újra, hogy Krishna vagy Indra így felbukkan. One devotee was reading the 6th canto and I was just remembering how Prithu Maharaj is doing the 100 horse sacrifice. Who comes up? Jealous Indra. Pont egy bakta olvassa a 6. éneket, és akkor Prithu Maharaj ezt a 100 lóáldozatot bemutatja, de ki az, aki ott felbukkan? Hát az irigy Indra. Yeah, so this pride, this envy, very, very dangerous qualities. Ez a büszkeség, irigység, ez nagyon veszélyes a tudatunkra. Brahma is reminding us always remain humble. Brahma, ő mindig arra emlékeztet bennünket, hogy maradjunk alázatosak. And of course at creation he's begging for this humility. At the point of creation he's begging for this humility. Szóval a lényeg, hogy akkor teremtőként imádkozik ezért az alázatért. But then the Brahma Vimohana Lila happened 500 years ago. És 5000 years ago. Brahma Vimohana Lila még mindig megtörtént 5000 évvel ezelőtt. So it's even though Krishna blessed him, still it happened. Még úgy is, hogy Krishna megáldotta, mégis megtörtént. It's dangerous. Veszélyes. So it's a reoccurring pastime? Sure. Ez egy újra megtörténő keftelés? Igen. Yes. Yeah, my question would be, I still didn't read the Śrīmad-Bhāgavatam, and so I have seen at some points that the English that you put on the slides and the Hungarian, there are slight differences. I mean, for my understanding, in the meaning. And I would be interested in. I guess you took those from the books. So okay. So what I wanted to know is whether is it better to read it in English or in original what Prabhupada wrote, or is it okay or good to read it in Hungarian since my mother tongue is Hungarian, so maybe I would understand better.
Szóval az a kérdésem, hogy hogy a diákon volt ugye angol, meg magyar szöveg is, és hogy mármint, hogy a Śrīmad-Bhāgavatamból angol és magyar fordítások, és hogy melyiket érdemes inkább elkezdeni olvasni, Prabhupád eredeti angolját például, vagy a magyar fordításokat, mert hogy az egyiket ugye jobban értem, de a másikat Prabhupád írta eredetiben. So just these translations are not taken from the Hungarian Bhagavatam. One devotee translated them. Ezek a fordítások nem a Bhagavatam, magyar Bhagavatamból vannak, hanem van egy bakta, aki lefordította őket. But I'll let Guru Prabhu answer this question because you have experience with both. Best place to answer. Nekem az a tapasztalatom, hogy ha jól tudsz angolul, akkor érdemes mind a kettőt olvasni. Én nekem legalábbis ez van, hogy én magyarul szoktam olvasni, de hogyha hozzáolvasom az angolt, akkor az árnyalja a jelentést. Mert ugye két nyelv nem tudja tökéletesen lefedni egymást. De ezért is van mondjuk a szavankénti fordítás, azt is, hogyha csak egy nyelvet nézünk, mondjuk csak nézzük az angolt, és nézzük azt, hogy Prabhupád egy adott verset hogy fordít, azt is, hogyha olvasod a szavankénti fordítást, az pluszba árnyalja magát az angol versfordítást. Mert még úgy is vannak, tehát hogy a szanszkritból átrakja angolba, ott is vannak. Szóval, hogy minél, ezt jelenti tanulmányozni. Szóval tanulmányozni lehet úgy, hogy akkor olvasom a magyart, hozzáolvasom az angolt, meg megnézem a szavankéntit. És akkor azzal nagyon mélyül. Tehát ez egy nagyon jó lehetőség mélyíteni. Én, hogyha van időm, meg van lehetőségem, én így szoktam csinálni. Viszont az a személyes tapasztalatom, hogy amikor sokszor ülünk leckén, és Maharaj tart leckét, akkor ő mindig az angolt olvassa, neki hozunk külön angol Bhagavatamot. De mivel magyarul tartja a leckét, akkor nézi hozzá a magyart. És sokszor van, hogy akkor ő is így föltesz egy-egy kérdést, és akkor ott van Manjari Mataji, ugye, akik fordították az egész Bhagavatamot magyarra, és 99,9%-ban mindig az van, hogy igen, ez így jó. Szóval, hogy és ez egy szempontból egy ilyen transzcendentális tapasztalat, hogy azok a bakták, akik gyakorlatilag 1-2 év Krishna tudat után fordították ezeket a könyveket magyar nyelvre, nagyon komoly felhatalmazást kaptak arra, hogy ezt megtegyék. És akkor Srivānaswami Maharaj nagyon sok időt töltött a magyar fordítókkal, hogyha voltak kérdéseik, akkor tudtak rá válaszokat kapni, és úgy öntötték magyar szavakba Prabhupádnak az angolját. Szóval nekem ez a tapasztalatom, hogy a magyar az jó és hiteles, de hogyha tudsz angolul, olvasd hozzá az angolt, olvasd hozzá a szavankéntit, és az még enrich, gazdagítja. Yeah. You just answered in Hungarian, but I don't know if anyone else want to know I apologize for these two wonderful boys. They won't read Hungarian anyway. They will read in English. yeah, that's not the question. But basically, for the camera and so on, basically he said, if you can, then do both, because you get even more context when you read both. It kind of provides more insight. I read sometimes. I don't read. I hear sometimes in Hindi, which is closer to Sanskrit. I don't understand Sanskrit, but I understand Hindi. And when I read in Hindi, it's so enriching. It's so, because a word in Hindi, or Sanskrit originally, but Hindi is close, it has so much depth. And when I see the English translation, I think, oh, so sad. Szóval én ugye nem tudok magyarul, viszont hindiül megbeszélek, ami úgy közel van a szanszkrithoz. Szanszkritul se tudok, de hindit azt akkor van, hogy hozzáhallgatom, és amikor hallom a hindit, és utána nézem az angolt, akkor csak gondolom, hogy ez az angol, ez igazából nem adja vissza teljesen. Because words have so many different nuances, different moods. Mert a szavaknak annyi nüansznyi jelentésbeli eltérés lehet, vagy ilyen hangulatbeli, amit visszaad. English is a useless language. Az angol ez egy haszontalan nyelv. It's a business language, it's a language of mlecchas. Ez a mleccsáknak a nyelv, egy üzleti nyelv. The purpose of Sanskrit is designed to describe the topics of God. De a szanszkrit nyelv
és a szanszkrit nyelvnek a célja arra lett létrehozva, hogy az Istenről szóló tudást elmagyarázza. Function of the language. Ez a nyelvnek a funkciója. Devanagari is the language of the devas. What do the devas speak about? About God. A Devanagari, az a déváknak, a félisteneknek a nyelve, és miről beszéltek ők? Istenről. But English, what is it used to describe? Sense gratification. That's a fundamental purpose. Nyelv az mire van, mi az, amit leír, ez az érzékkielégítést, erre hozták létre. So the words just don't match. Szóval, hogy a szavak csak így nem illeszkednek. What can you do? De mit tehetünk? It's the world language today. Ez a világnyelv a mai korban. So Prabhupada translated it to English. So Prabhupada akkor angol nyelvre fordította. For the greatest accessibility. Ahhoz, hogy a legtöbben embernek hozzáférhetővé váljon. So we miss out on so much. Szóval nagyon sok úgy kimarad nekünk. But Krishna fills the gap. De Krishna kitölti a réseket. For the sincere soul who's reading with their heart, wanting to know Krishna, Krishna fills the gap, no problem. Hogyha egy őszinte lélek a megértés szándékával fordul, és meg akarja ismerni Krishnát, Krishna ki fogja tölteni a léseket, efelől semmi kétség. Yogokshema vahamiyaham. He carries what you lack, he maintains what you have. Krishna mondja, hogy megadom azt, amire szükséged van, és megőrzöm azt, amit van. Last comment. Utolsó. Yes, this will be a philosophical question, and I'm not expecting that you would answer to it now, but you know, in Sanskrit there is not the letter F. There is no not in Sanskrit. And how could it be that the language that is meant to be like describing the whole universe is missing a letter? I just have this question, but I guess it's too philosophical. F is not important, you know. Van az F betű, és ez nincs benne a szanszkritban, de hogy az a nyelv, ami arra a célra van, hogy az egész világot leírja, hogy lehet, hogy hiányos, és nincs benne az F betű. Ez nem fontos. There are various other sounds which are not there in any language. It would be much better if it were not in the English language. Sokkal jobb lenne, ha az angolban se lenne benne. Some people can only speak that word and almost nothing else. Yeah. Okay, yeah. Thank you. Easy answer. Egy nagyon rövid kérdés. Igen. Mikor lesz lefordítva magyarra 11-12-én? Főiskolán kaptunk egy rövid kivonatot legalább a versekből, tehát valamennyi hozzá lehet kérni, de hogy mikor lesz lefordítva? Én úgy tudom, hogy le van fordítva, csak még nincs kinyomtatva. És akkor ugye most a 10/2 van kinyomtatva, az volt a legutolsó. És most azt hiszem, hogy készülődik a 10/3, de nem vagyok benne ebbe a tanácsba. Van egy külön BBT tanács az egyházon belül, akik így a könyvnyomtatásért felelősek országos szinten. Pritipati Prabhu ennek a vezetője, nála lehet érdeklődni. I thank everyone for your attention, for your presence. Köszönöm szépen a figyelmeteket, mindannyiótoknak és a jelenléteteket. It's also a wonderful journey for me. Számomra is ez egy fantasztikus utazás. I really appreciate the association and the opportunity to discuss. Nagyon értékelem ezt a lehetőséget, és hogy tudunk ilyen módon beszélgetni. I really want to thank Guruttam Prabhu for being number one, a great support in all of this. Köszönöm szépen Guruttam Prabhunak, hogy támogat ebben. It's his duty to translate, so it's good. Ez a kötelessége, hogy fordítson, ez így rendben is van. And Madhupati Prabhu for translating. És Madhupati Prabhunak is köszönjük szépen He also a fordítást. translated the slides also. Ő szokta a szlájdokat is fordítani. Guruttam Prabhu just did 3 hours. It's really not easy doing this service. It's enough. Guruttam Prabhu just did 3 hours. It's really not easy doing this service. Guruttam Prabhu most fordított 3 órát, nem könnyű 3 órát folyamatosan fordítani. I really want to thank Chandrasekhar Prabhu for printing the slides every week. Nagyon It's great szépen help. köszönöm Chandrasekhar Prabhunak, hogy minden héten kinyomtatja a szlájdokat. I really want to thank Mate Prabhu for doing the filming and the messages and anything I ask him to nagyon do. szépen köszönöm, hogy csinálja a felvételeket és az üzenetek kiküldését. Yeah, let's. The whole point of this is I hope when Mataji sent the message a few days ago that she was inspired to enter Bhagavatam, to understand a little more. Amikor néhány nappal korábban küldted az üzenetet, hogy ez inspirált téged arra, hogy jobban belépj a Bhagavatamba. That's what this is about, that devotees become inspired to take shelter of Bhagavatam a little bit more. Ez az egész, ezt a célt szolgálja, hogy a bakták inspirációt kapjanak arra, hogy jobban
elmerüljenek a Śrīmad-Bhāgavatamban. Just remember there is so much in this material world which can distract us from this. Csak emlékezzünk arra, hogy mennyi olyan dolog van ebben az anyagi világban, ami elterelheti a figyelmünket erről. This material world is just one big distraction. Ez az egész anyagi teremtés, ez nem más, mint egy nagy zavaró From tényező. Bhagavatam. A Bhagavatamtól. Do not allow yourself to be distracted. Ne engedjétek meg azt, hogy bármi elterelje a figyelmeteket. Remember, remind yourself, this is a distraction, this is a distraction, this is my goal. Emlékezzetek arra, és emlékeztessétek magatokat, hogy ez is egy zavaró tényező, az is egy zavaró tényező, de nekem ez a célom. Thank you, Hare Krishna. Köszönöm szépen, Hare Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai. Shri Radha Shyam Sundar ki, Jai. Shri Dānitai Vijay Gauranga ki, Jai. Srila Prabhupada ki, Jai. Nittai Gaur Premanandi, Hari Hari Bo. Ānanda Caitanya Prabhu ki jai. Gaura Bhakta Brinda ki, Jai. Jai.